ország leghallgatottabb reggeli műsora Sebestyén Balázssal, Rákóczi Ferivel és Vadon Janival. Itt a Klassz FM. Tegnap egy ilyen kollektív tudati összekapcsolódás történt az országban, amivel te nem fog tudni azonosulni, Balázs, de egy picit próbálom neked úgy felvezetni, hogy te is érezd. Hogy te is átérezd, hogy mi történt tegnap este 11-kor elkészültem, kis témámmal leváznatoztam, miről fogok ma beszélni, és ekkor pont készültem aludni, rájöttem, hogy idővel le fogok feküdni, és ekkor beütött a baj. Az egyetlen dolog, amit hogyha meglátok, akkor mindig muszáj végignéznem. Ide utálom. Csak egy picit hadd szólaljanak meg. Várj, figyelj, ez már végeztünk. És? Úristen, a világból ki lehet üldözni. Digi-di-ding-gi-dong. Nézd meg, mindenkinek jó kedvele. Mindenki táncol. Kevés film van, amit nem bírok végignézni. Én nagyon szeretem, de ez rettenetes ez a szám. Több rettenetes szám van, mert szerintem... Vá-pá-bá-rú-bá-pá-rá. Sit, jön a jó, figyeld. Bugi-bugi-bugi-bugi. Atyaisten. A legutóbb ezt egy autós moziban láttam együtt. De stílusos. Annyira szenvedtem, sose vártam még ennyire autós mozinak a végét. Pápá! Pápá! Nem jó? Jó. Én utálom. Figyeljetek, mekkora boldogság. Elindult a film, vagy valahogy az egyharmadánál kapcsolódtam be, nagyon rossz szinkronnal, tehát ilyen semmi, milliószor láttam már DVD-n, de hogy ez, add fel ez a nagy rész. Én nem bírom végig, nem bírok belenézni. Tehát meglátom, hogy ott ugrabugrálnak azokkal a hajak. Én nem szeretem. Tehát kevés film van, meg ki lehet üldözni a világból, ez az egyik. Mert figyelj, de konkrétan elkezdtem nézni, és figyelj, nem lehet letenni. Tehát egy olyan klasszikus, hogy konkrétan ott az egy ország összefogott, egy ország együtt nézte, és állítólag, azt már nem bírtam kivel, 4-3-kor még egyszer megismételték. Tehát ha abba belekezdek, akkor én innen ide úgy jövök, hogy nem aludtam. Képes kétszer egymás után megnézni a Grease-t. A Grease-t gyerekkoromban volt, egy nap megnéztem négyszer. Tehát Danny Zuko. Mert én vagyok az újkori Danny Zuko, érted? Az a legnagyobb jelenet, amikor oda megy a csaja izéhez, a John Travoltához, és tudod, bemondja neki, hogy Danny, és tudod, a srác lazán visszadobja, ez a nevem, ne koptasd el. Nem? De akkor jó volt, de persze fiatalon, de most már megnézni, én nem bírom. Mondjad, hogy Tibi? Tibi. Ez a nevem, ne koptasd el. Úristen! Így van! Ugyan, nem érzel? Ehhez mi már túl kiégettek vagyunk. Neked már van a kedv, Feri. Úristen, mindenki együtt! Jöhet a szerda. Na jó. Mi a téma? Hoztál valamit? Remélem, hogy... Megmondom őszintén, hogy ezért nem lassan, a... Lassan, már fél tíz. Nagyon, nagyon. Jó, nem mondd meg, neked nincs ilyen, amit milliószor láttál mondjuk DVD-n vagy Blu-ray-en, de hogyha tévébe adják, akkor muszáj vagy megnézni. Kovinak a hótehén. A Rokko újra kőkemény. Rokko Casting 26. A soha nem mondj nemet. Soha nem mondj nemet Rokkónak. Az bármikor. De ilyen például nekem a Star Wars is, hogy... Azt például igen. Van meg DVD-n, hiába van bármi, amikor a tévébe adják, akkor olyan talált pénz, nem? Nekem a visszajövőbe ugyanez. Bár 1-2-3 visszajövő, vagy nyugat, vagy az alternatív 1985, vagy az 1955, bármikor visszajövőbe nem bírok fölállni. Láttad DVD milliószor, persze, megvan, bármikor betehetnéd, de tévébe talált pénz. Az összeset, igen, tévébe talált pénz, az összes dumát tudod kívülről, mindegyiket mondod, ott van, azt végig kell nézni. Meg van egy-két jó film vannak is egyébként. Vannak ilyenek. Én a Predatorba bármikor, hogyha beleakadok, akkor azt biztos, hogy végignézem. Az Alien filmek is egyébként ilyenek. Sárkány közben lép Bruce Lee-től. Bármikor végig tudom nézni, imádom. Úgyhogy van egy például tenger alatt járó. Bármikor, bárhol meglátom, leülök és nézem. Vadászat a Vörös Októberre, óriási. Ajaj. Óriási. De egyébként a Vadászat a Vörös Októberben nem lehet vontatott hangradar? Ilyen közel a hajócs van. Egyetlen pendítés, vasszik. Egyetlen pendítés. Óriási, persze. Hát ezt imádom. Ezek jó filmek. De Grease, hát ez nem, az egy kelés a filmtörténet testén. Egy gennyes kelés. Egy szörnyű gics parádé. Na utoljára mindenki az utakon, hogy? Úristen.
Na, mondd a témát, mert tényleg elhányom magam. Na, hidd el, nincs ebbe ennyi. Figyú, megmondom őszintén, hogy, hogy nem igazából a kollektív összekapcsolódás és a Grease az, ami... Az a baj, hogy a csőredet, hogy Olivia Newton-John és John Travolta nem csinál mostanában közös filmeket a Rockabilly korszakról? A Grease 2-t, igen. Vagy nem ez az, ami ma reggel böki a csőröm. Ami böki a csőrömet. Egy rovat a Morning Show-ban, ahol felszínre kerülnek azok a dolgok, amik leginkább irritálják hallgatóinkat. Mint például... Kassa Tibi. Jó, és esetleg valami más? Nem Kassa Tibi. Ami böki a csőrömet. Egy rovat azoknak, akiket Kassa Tibin kívül valami más is idegesít. Ami böki a csőrömet. Mert higgyétek el, nincs, amiben ne tudnánk beleverni a csúfot. Tényleg nincs ebben. Hidd nekem. Lementünk nyaralni, volt a családnak, illetve pontosabban a Nagyiméknek volt nyaralója Kunfehértón, és ott már ugye az egész utca a szépen lassú, hogy kiöregedett, és mindenki elkezdte kiadogatni a nyaralóit, tehát már sehol nem az lakik benne, aki tényleg építette. És gyakorlatilag csak olyan emberek, szerintem mi vagyunk az egyetlen, aki ilyen eredeti tulaj, és gyakorlatilag csak ilyen albérlőkkel, meg ilyen nyaraló, ilyen lázadó pubertás hordákkal tudsz már egy együtt nyaralni Kunfehérton. És konkrétan volt egy szituáció, hát milliószor gyakorlatilag nem lehetne pihenni, mert ilyen két napokat töltenek lenni, ilyen 8-10 fős ilyen hordák lejönnek ott rabolni, és ők konkrétan úgy nyaralnak, hogyha hajnali 4-5-ig nem szól teli gázon az Avicii, akkor nem buli a buli. Tehát, hogy ők úgy egy van... Egy jó Avicii, és konkrétan az van, hogy nem lehet megmaradni. Tehát, hogy megillett a költöző madarak után a költöző halak fogalma. Tehát, hogy ilyen kis hátizsákkal így mennek át más folyómedrekbe, meg nem tudom. Tehát olyan hangerővel megy a bulizás. Tehát ugye ő két napig van ott, őt nem érdekli. Tehát nem akar jó szomszédi viszonyt ápolni. Akkor is zavarna nagy hangerő, hogyha mondjuk Kassa Tibit hallgatnána? Te hülye vagy, átmennék etetni, mit adnám őket egész héten. Mindenki a vendége. Hallottátok. De hogy tényleg egyébként most nem akarom elviccelni, tényleg elviselhetetlen szinten, tehát tényleg az, hogy nem tudsz pihenni, az egész utca zeng a dologtól. Nem lehet, hogy nem fiatalok, hanem azok az idősek, akikkel annak idején te is cseperedtél kiskorodban, csak a hallásuk már némiképp megromlott, így az évek során. És a halvány őszi rózsát akarták valójában hallgatni, csak az Avicii-re bögtek rá a Deezeren, igen, nyilván. De és próbáltam ebbe egy legális megoldást, tehát nem az, hogy átmész és fölgyújtod a hifi tornyát, hanem akkor nézzük, a bátyám fölhívta a helyi rendőrséget, hogy bejelenteni, hogy öröt körül vannak olyan jellegű távlati terveink, hogy lefeküdnénk aludni, hogyha úgy van ilyen nyaraló területen. A rendőrség végighallgatta szépen, hogy a bátyám elmondja, hogy hát ez van, az van, majd igazából csak annyit hallottunk, az volt a válasz, hogy és fogták. Letették a telefont. Halálos lassassággal. Tehát, hogy jaj, Józsi, tegyed, nyom már rá, hagyjad már, majd mindjárt megnyugszanak. Majd mindjárt megnyugszanak. Most csak ezzel kapcsolatban csak annyi a problémám, hogy ehhez képest aztán te fogod magad, két-három ilyen ketrecharcos visszavonult haverod, átmész, és nagyon beletenyerelted őket az aszfaltba, hogy elfelejtsék, hogy valaha hallottak Avicii-t, akkor viszont ne fék jönnek. Tehát, hogyha ha átmész... Mert az már erőszak, de ez meg egy üdülő terület, ahol mindenki üdül. Valaki Avicii-vel pihen. De azért az megvan, Tibi, hogy ez már végérvényesen a B oldal, hogyha már feljelentétek a kapulizó fiatalokat a rendőrséget. Hogy régen ott nyomtuk mi is velük, és most már azon oldalon vagyunk, ahol éjjel körül megszenderednél egy kicsit, és zavar, hogy hangosan bulizek, nem tudok aludni. A rohadt életben, miért nem halkítják? És tényleg így az. Tényleg így. Ez a B oldal. Ez erősen a B oldal. Azt én hozzáteszem, hogy ez igaz. Tehát, hogy igen, hogy ilyenkor fiatalon azt mondanád, mit, hogy átmész egy üvegitalral, és én is. Vagy átmész egy üvegitalral, és én is itt vagyok. Hogy nem mész át, mert nálad is ott vannak a haverjaid, 22 évesek vagytok, masszívan csajoztok, bulisztok, és rohadtul nem zavar, hogy mi van a szomszédban, mert a saját buliddal vagy elfoglalva. Ehhez mit csinálnál? Már aludnál. Megölted az összes szúnyogot a párnával, bekapcsoltad a kis infralámpát, hogy este ki tudja menni pisilni a sötétbe, hogy a kis konnektorokba berúgtad a jelzőfényeket. És tehát aztán azt mondod, aludnál, és buliznál. Régen eszedbe nem jutott, hogy intézkedjél. Mondjuk nálunk intézkedett apám. Tehát mondjuk a rendőröket kihívni, az már nekem az, nem hívni. Nem, reggel 5-kor. Nem hívnám ki őket. Hagyjad, mert elszedeskedj. Nem hívnám ki őket. Nekem az egy elvi kérdés. Ha a gyerek sír, ott van mondjuk telen, vagy mondjuk nyaralsz. Ne, ez a gyereket tolom magam előtt. A gyerek alatt a Gábort érted? A gyerek úgy alszik, hogy a gyerek 9-kor se ébredt föl reggel. Igen, de nyilván nálatok más, ahol, mert te általában a privát szigeteken nyaralsz, ahol igazából csak a környező
benszülött törzsek tudnak átjönni ajándékkókuszdióval. Rendőrt hívni az nagyon nyugdíjas. Az már nagyon papás. De mit csinálják? Elnézést, a szomszédunkban van egy huligán társaság. Igen, jöjjenek ki, és vessenek véget ennek a nem szörnyű ricsajnak. Ennek a szörnyű rendbontásnak. Jó. Nem áll. Már adhatod is az alternatívákat, csak azért csupa fül vagyok. Tehát ott semmit. Van egy csapat. Aha, van egy lángok, egy bebukott éjszakán. Lángokban áll a szomszéd. A nádas rágyújtották a kócsagokra. Gyerekek, rendőrt hívni az pap. Jó, tehát az nagyon pap. Segített, tehát itt, és már jöhet is az alternatív. Belakok egy jó 1006-os hifi odafordít. Beraksz egy jó filmet, és a Vugranak a fürgelókalábak főcímzené elnyomja majd az Avanci. Nem, hát föltekerem a fölhúzom a rólt. Nem, rendőrt nem hívok. Tehát rendőrt akkor hívok, ha éppen mit tudom, fél literes vodkás üvegeket dobálnak a kertembe. Na, de ez történt. Láttuk a műsorolat, megdugunk téged is, meg anyáros is. Ha itt van, ha nem jössz, mi megyünk. Akkor lehet, hogy rendőrt hívok. De az most egy társaság... Megértem, hogy az ember nem tud aludni, rohadt bosszantó, de rendőrt hívni, az már kicsit... A generációnk szemenköpése, érted? A rendőrhívás, az már egy ilyen... Már de mi is ott tartunk, hogy rendőrt hívunk? Hát az a baj, hogy igazából én a B-tervet javasoltam, menjünk át, és íratlan módon vágdossuk őket szájba, csak aztán rájöttem, hogy nem tudok verekedni. Tudod? Igen, egyedül vagy, nagyon sokan vannak fiatalok, erősebbek. Igen, és a kajakkenu válogatott bulizott, aki egyetlen egy ember, aki egy nő, az is agyonvert volna. Rendőr, tehát önvalónk, a generációnk, a fiatalságunk szemenköpése. Ezzel a feljelentéssel temettétek el Gáborral együtt a fiatalságot. Vége, ott végérvényesen átálltál az erős sötét oldalára, rendőrt hívsz a bulizó fiatalokra. Ez a világ vége. De, és akkor azt mondod ezzel, tehát, hogy semmi olyan dologra ne reagálj, tehát hogyha a szomszédot szétmérgezi, akár nyaralóhelyen, nem nyaralóhelyen, akkor te üljél ott, szorongjál a lakásodban, azt hallgassad. Kérdés, hogy minden este csinálja. Kérdés, hogy milyen stílusban csinálja. Kérdés, hogy valóban zaklatnak-e más ingatlan vagy bérlő tulajdonosokat. Nem, sem mindenki más olyan ipari füldugóval az, hogy senki nem hallja az utcát. Nem, tehát az a baj... Olyan esetet vázolt, hogy egyszer buliznak. Nem, ha az a kéthetes nyaralásodon minden este 8 órán keresztül történik, és nőket erőszakolnak meg a kertben, akkor azért hívjál rendőrt, de most egy egyszeri esetet mondok, azt hogy még nem hívnék rendőrt. Nem tettem hozzá, hogy szüzeket áldoznak. Tehát, hogy szüzeket, kecskéket ölnek meg, és szamarakkal közösülnek, hívjál rendőrt mindenkinek. Találnak. Igen. De nyilván arról van szó, hogy kiöregedett a tulajdonosi réteg, és ez egy folyamatos dolog, ugye, hiszen ezek egyfajtában albérletbe ki vannak adva, és ezt mondtam, hogy ez egy generációs dolog, és én elfogadom, hogy ilyen rohadt öreg vagyok. Én már nem akarok reggel 5-kor egy jó szkútert, egy jó Avicit azért a falamon hallgatni. Jó kis back in the UK, nem lesz, mert te is nyomsz egy ellen. De az nem igaz egyébként, hogy nem akarok valamit hallgatni, mert... Ez ment! Na nyomd ezt ezerrel szemben! Szomszédom! A világ vége. Grízt hallgatsz, és fölhívod a rendőröket, hogy buliznak a fiatalok. Úristen, én egy ilyen világban se akarok élni, ahol ez jön, hogy Tibi grízt hallgat, és rendőröket hív, fel buliznak. Istenem, nem akarok ilyen világ, meg akarok halni. De nem érte, te mit csinálnál? Elkezdenéd marokkövekkel dobálni, vagy mit csinálsz? Nem, nézd meg, én ezt csináltam volna, és akkor történt volna valami előrelépés is az ügybe. Jó napot kívánok! Azért telefonálok, mert lejöttünk ide egy hétre pihenni. Egy hétre ide, Kunfehértóra, és ezek miatt, a srácok miatt, akik a szomszédba éjjel-nappal... Szívem, hallgatos már el a gyereket! Így kell beszélnem a feleségemmel. A gyerek nem tud aludni napok... Na ennyi. És mi kell hozzá? Semmi internet, YouTube. Na, te meg itt rendőrt hívsz, látod? Mondom, megnéznélek és téged. megnéznélek téged. Tehát most itt artoskodsz, nem fogod megadni, nem baj. Most ezért. Aláírom, hogy bosszantok. Aláírom, hogy tönkreteszél. Én mindent aláírok. A rendőrhívás, ott az nekem elment. Jó, most az, én ez most elment. Segítek, az jó? Elment. Nem most hívunk rendőrt neked. Fiatalokra, mert buliznak. Ezért most azt kívánom neked, amikor a következő privát Maldív szigeteki nyaralásra mész, amikor a következő a privát Maldív szigetekre landolsz a privát jeteddel, és ott a privát öblődbe bemész, a repülőúton legyél egy éves gyerek csiskája, rugdossa a hátsó ülésedet 20 órán keresztül, utána kapjál egyetlen egy olyan szomszédot, akinek az egyetlen szórakozása, hogy flexeli az oldalfalat. A maradék pálmafákat a és utána igen. Pedig hallgasson Tibi egy nem. Dalt, hallgasson neked egy dalt, repeaten, amit nagyon gyűlölsz. Ezt nem kívánok a rosszat grízt. Neked. A hogy életed végig a grízke, és fészkeljen azon a szigeten egy madár, aki az év 365 napján párosodni akar, és az a hangja, hogy gyerekek,
gyerekek, nem. Így, ha már hárman vagytok, akkor nem. Sem. Nem. Rendőrt nem. Az a generációnk elárulása. A fiatalságunk elárulása. Jó, az egy más rendszerrel való összekacsintás, Bali, hogy a rendőrt hívok a bulizó fiatalokra. Nem. Átmehetek? Megverhetem? Át. Na, bármi. Megverhetem? Ha meg akarod veretni magad? Ne. Sziasztok, Tibi vagyok! Ne, bár semmi. További jó szórakozást! Jól magad! Bocsánat, hogy csak te átmennél? Te átmennél balhézni? Nem. Ha benyelnéd? Ötödik napon? Ötödik napon már valószínűleg nem. De most rendőrt az hívnál? Irányba tolod el, hogy végre megadjam neked a rendőrt. Egy hónap számüzetésben Újfehérvón a nyaralódban. Újfehérvón egy kisüvegben belegyűrnének egy rongydarabot, meggyújtanak és a tetőtökre hajítanál, és kiszúrnák a kocsit minden és egy nélkül jönnének át megerőszakolni a feleségedet. Most már kicsit itt tolod, hogy mikor hívnék rendőrt. Tibi, nem. De ha mindeközben azt kiabálják, hogy rohadj meg Balázs egész este, akkor igen. Nekem kiabálta, csak nem értettem, hogy miért nekem. Jó, mondd ki az ítélet, essünk túl rajta. Egyes szintű, abszolút indokolatlan csörbökés. Ma egy kicsit korábban elmehetsz, holnap már nem kell jönnöd. Hangsúlyozom, az üvegfal túloldalán ülő nejed egyértelműen mutatja, hogy igazam van. Ezt azért remélem, hogy Viki most ezért egy nap nyomasztás a Balázsnak, jó? Egy nap nyomasztás, egyébként jó? Pedig a kunfehértóiak ezt üzenik neked. Költözzöld! Hogy lemegy két napra, ő mint, tehát az a baj, kétnapos turnusokban jönnek ezek a gyerekek, aki ezek a gyerekek, mi basszus, mintha apám. Ennyi. Ezek a láklik. Ezek a szörnyű láklik. Én is voltam fiatal, de tudtam hol a határ. Irgumurgum. Hagyjál már, nyuggerkám. És mindegyik jó, ott akarja eldobni az arcát, mindegyik ott akarja az év búliát megcsinálni az én kertemben. Jó, na mi a téma? Na, ezt megadod? Nem tudom. Viki. Fél tíz van már. Hát már azért azt hittem már kicsit Viki. Azért húzod az időt eddig, mert talán nincs is témád. De van! Az egyik koncertem után odajött hozzám egy srác, azt hiszem, hogy autogramot akar elszigetelt eset lett volna, de nem azt akartam, rám nézett, és azt mondta, hogy Tibi, szia Tibi, megismersz? Hm. És áll így veled szembe. Szomszéd, kunfehértó. Bam megy állat. Nem te bulisztál, amit csinak egy. Igen, de hogy és tudod, áll veled szemben, hogy szia, megismersz? És tudod, nagyon pörgeted. Igen, mester úr, direktor úr, drága főnököm, jóféle sörita. Pörgeted, dumsztod nincs, hogy ki az, de csávó benyögi, hogy konkrétan 8 évig általános osztálytársak voltunk. Én ezt vállalom. Ti az általános iskolai osztálytársatokat megismeritek? Én a nevüket is tudom. Nehűk. Mi összejárunk. Az osztálytalálkozóink vannak, mi nagyon szerettük egymást. Nagyon jó osztály voltunk. Amikor a két osztály néha összekeveredik, akkor vannak ilyen kínos pillanatok. Hát az évfolyam, az más. Igen, ott a párhuzamos, főleg amikor az egykori, ez a legjobb egyébként, amikor az egykori nagyon menő srác, aki mindenkinek a kedvence volt, az összes csajt levarta, megjelenünk. Bejön gőzgombac Géza, bejön, és még mindig ugyanazt tolja. Még mindig. Ugyanaz a lazaduma, ugyanaz a, hogy csak kicsit kevesebb haj, kicsit nagyobb a poca, kicsit elmúlt már a szépség, a varázs, a sárm, ami annak idején ugye nagyon működött, és akkor próbálj meg ugyanezt tolni. Te nem sokat nőttél, jaj, és akkor mondom, hogy te viszont, igen. Igen, de ugyanakkor ez az egész dolog ezért szeretető. Most egy pillanatra témát vált, hogy azokkal találkozol, akik most is ugyanúgy nyomják. De ugyanazok. Tehát, hogy párhuzamos osztályba járt. Az más, azt nem is kell megismerni. Nem is volt igazából haver, nem is volt cimborod, de és akkor találkozik, és ezt így tolj. Konkrétan ez is akar lenni a téma, hiszen a csávó közölte velem, hogy nagyon készülődik az általános iskolai osztálytalálkozás, és borzasztóan elkezdtem szorongani, mert ott lesz 30 ember, aki nekem derengeni nem fog, érted? Tehát, hogy ott fog... A nevükre semmi? Fie, szinte én tudom, semmi. Hogy ki hol ült, ki mellett ültem, ki volt Jézus, az első szerelem. Hogy? Hát még a nevüket is el tudnám kezdeni napló sorrendben mondani, hogy kezdődik. Ne hülyeskedj. Dehogy nem. Nem mondd már meg, hogy nincsen, mit tudom, a kunfehértói háznak a pinyójában, nincsen ott a kis tarisznya pogácsával, a megégetett szilű papír, igen. Hogy hívják a nevükre. Én megmondom őszinte, nagyon sokáig emlékeztem, csak legutóbbi kunfehértói nyaralásom alkalmával annyi idéig kaptam. Avancsi. Brother. Meg az owner baby will be on the day. Az nem Avancsi. Az nem volt, az egyik nyaraló.
rátolták a hűtőszekrényt a lábára. Tehát, hogy én emlékszem rájuk. Az osztálytalálkozó világára egy picit beszélgessünk, hogy mi a jó stratégia, hogyan kell itt jól, tehát te hogy mész megérkezel, és mikor föl kell állni és elmondani, hogy kivel mi történt akkor, és akkor mit mondasz, hogy mondhatnák úgyis, mint tudjátok. Elmék, hogy mondjak valamit? Igen. Mert kapcsolatban a tévét most az elmúlt 10 évben. Megbántotok ezzel, hogy mondjak valamit? Ennyi. Most meg akartok alázni. Odaér Balázs utolsónak, és azt mondja, kezdhetj. De hogy például a te esetedben... Náluk nincs ilyen. De az iPhone, mindenki elmondja egy percben, hogy mi történt, ez egy baromi kellemetlen rész az osztálytalálkozónak. Kezdjük az elején, tehát hogy van egy megérkezés, egy antré, tehát hogy te ilyenkor a gyémánt Bentley-vel arrébb parkolsz, hogy ne bánsd meg őket, leveszel az aranykormányt és visszateszel egy strucbőr kormányt, tehát hogy ne nagyon... Lefújom a vállamról az aranyport, igen, és ezüst serlekben kérem ki a fröccsöt magamnak. A Balázs nagyon precíz, pontos, nem akar őket megbántani azzal, hogy elkésik, ezért már egy héttel előtte megveszi az étterem melletti ingatlant. Hogy csak át kell menni. Nem, általában az én éttermem, mert csak ők ezt nem tudják. Igen, és mindig nagyon átvágom őket. Hogy ilyenkor egyébként ilyen idézőjelesen ilyen kifizetetlen számlákat illik behajtani, tehát ilyen félben maradt udvarlások, akkor nem sikerült összeszedni, vagy akkor nagyon elutasító. A legnagyobb csalódás az a durva, hogy azokban a lányokban, akikben szerelmesek voltál, azok mind rohadt rondák lettek. Most nem az én. Általában ezt mondom, hogy ez tendencia, nem a... Akik viszont olyan kis csúnyácskán, csöndesecskén ott ugye elüldögéltek, és nem is nagyon néztél rá, és nem is nagyon hozzávágtál egy ilyen fél serszli, tudod, csak egy rotring tollat, hogy kicsit hosszabb. Mert jó fej lehetett suliban, nem? Ilyen 8-ban mindenki csinál ilyen. Azok viszont gyönyörűek lettek. És úgy valahogy pont ellentétes irányba mozoltak. A nagyon szépek akkor kevésbé szépek, és a csendes kis köpenyben üldögélős, kicsit tudod, ott toltartóba macerálod. Nem hiszed el, hogy néz ki? A kis szendék lesznek a szépek, majd nézd meg. Mondjuk úgy sem emlékszel senkire, neked tök mindent. Igen, a változást nem tudom fölni. Mit fogsz mondani, hogy felállítanak egy percben mesélni, hogy mi történt veled? Ott fogsz nagyon izzadni, az biztos. Sziasztok, Kassa Tibi vagyok, bejött az élet. Hogy fognak szeretni? Hú, de szimpatikus leszel. És tudod, mi a durva egyébként? Egy Balázs mondja ezt úgy, hogy egy színfiú osztály vagy. Azért minden nem mondja, amit neked elmondtam. A szendék, tudod, milyen szépek lettek? Te jó ég! Szépek, tudod, hogy elcsúnyultál? A Józsi, tudod, milyen ronda lett? Annyira csúnya lett. Pedig emlékszem. Hallod, viszont az Ásztai Norbi, ha igaz. Figyelj, hallod, most már bármi lehet. Annak a bőre. Norbi, hallod, hívjál fel. Annak a bőre, mint a sejjem. Tényleg, jó. És irdatlanul bekarmolni, tehát ilyen nagyon őszintére inni magad, az játszik ilyenkor, és ott így összeborolni. Mert annyira izgul ilyenkor, meg annyira zavar, hogy egy deci bortól úgy berúgsz, mert egyrészt így gyomorra mész, mert nem tudsz enni, mert ideges vagy. Hagyjuk olyan. Kettő, hogy nagyon hamar berúgsz. Osztályfőnök is eljön majd, nem mondta az illető? Azt tudom, hogy éle még. Mert nekünk ott volt az osztályfőnökünk is. Ő is eljött az osztálytalálkozóra, ott ült legutóbb egyébként. Útnába? Igen. Egy instant kávépor képében eljött. És mondta az osztálytársaim az akkor, hogy Szterák Ági, és most hallgassuk meg. És hallgassuk, és felrakott egy urnát az a szegény Pali bácsi, most már... Szegény Pali bácsi, most már kicsit kevesebbet beszél. Na, Pali bácsi! Pali bácsi magája szó, egy perc gong az eleje, gong a vége. Pali bácsi, mondja el, mi történt magával? Pali bácsi kicsit szótlan már. És most egy évig nálatok van. Pali bácsi egy a Mándor urnába megy, most állítok éjjövök. Tehát ott nem lesz jó helyen, mert a Benny szívesen lever így labdával mindenféle kis tárgyat a szekrényről. És most köszönjél el mindenkitől az oszifő. Nem áll. Bordik állat. És most pedig jöjjön. És most hamuból jósrunk. A vándorkupa pedig tovább megy. Sebestyén Balázshoz. Oh, Pali bácsi. És most pedig jöjjenek a szalszapercek. Eszére rahadt allergia. Jaj, Pali. Pali bácsi. Már is hazamegy. Nézd, szökik a Pali bácsi. Az ablakod. 4 év múlva is meghívnak. Szóval, hogyha ott lesz az osztályfőnök, az jó lesz. Igazából félve kérdezem meg, hozzáteszem, hogy zenei aláfestést az elköszönés alá el tudnék fogadni, hogyha véletlen úgy van. Félve kérdezem meg, hogy az általános iskolás élmények kért a grízét! És a rendőri feljelentését! Mindenki! Mekkora nyugdíj! Hívogatja a rendőröket! Figyelem! Az adás most felvételről megy. Balázs, Feri és Jani most pihen. Ha a téma ismerős, olyan, mintha már hallottad volna, az nem a véletlen műve. Ez itt a Best of Morning Show. Na, mondtad, hogy volt egy nyaralni, és ugye láttál, hogy érdekes volt, tehát ez tanulságos volt. Máltára vitt el az én feleségem, engem egy meglepetés. Kint kérlek szépen összefutottunk többször egy magyar párossal, egy férfi és egy nő, ahol anyu bármikor találkoztunk velük, nem fogod elhinni, a folyamatos egyhetes zrikálás ment, de ilyen.
Mary Sorsert megint? Este 8 óra volt, és mondta apu, ott, hogy... Ott laktak mellettetek a hotelben? Mondta apu, hogy, de, hogy ez az első. Ez az első. Akkor is! Mentes. Nem ezért jöttünk ki, hogy te sörözzél. Másnap strandot ne feküdtek mellettünk. Körülbelül. Várjál, másnap strandot feküdtek mellettünk. Na, mit csinálsz? Hát, így viszem a csomagot. Jó, kend be a hátam! Így néztem, mondom... Elértetted! De várjál! A nő a pasinak, hogy kend be a hátam. Igen, kend be a hátam. Apu elkezdi az olajat, vagy nem tudom, krémet szétkenni. Te tényleg ilyen hülye vagy? Húha, mondom. Miért már egy hátat se tud bekenni? Az én hátammal van a bajod? Gyerekek, mi volt, nem voltak, nem kettesben voltak. Csak és minden egyes pillanatban. Halat eszel? Étterembe, mert körülbelül 5-ször futott. Mert a gyerekek már elköltöztek. Még csak 8 évesek voltak, de kirepültek a fészekbe. Egy másik oldám. Azt nem értem, hogy apu miért nem költözött el ezek után, hogy ez egy típus a hapsiknál, aki ezt akarja. De megalázó módon üvöltve, mint egy hülye állandóan, érted? Ha étterem, apa halat evett. Most tényleg, mellettem eszed azt a rohadt halat? Mondja a csávú, hogy de hát tudod, hogy szeretem. Tudod, hogy te vagy a feleségem, és együtt nyaralunk. Átülnék egy másik asztalhoz, és nekem is jobb lenne, de mégse. Hogy, de tudod, hogy én nem szeretem a halat? És mondja a csávú, hogy maga alatt egy az orra alá dörgölve egy kis, de nem is te eszed, hanem én. De akkor is, ez az asztal, ahol én is ülök. De hogy képzeled, hogy... Nem hittem el, és ezek egy hétig szerintem ezt csinálták, magyarok előtt csinálta, nem csak külföldiek előtt, ő valószínűleg itthon is ugyanilyen. Nem volt, hogy kiparancsolt a vízből, hogy gyereki meli lasszát, mert nem... Felázik a lábad. Ilyen nem mondja neki? Püstike? Soha, hogy volt neve, vagy nem? Sose hallottuk. Te sose nem hallottad, hogy Gyurika, Pistike, vagy... Biztos, hogy nem volt. Nem, itt a legdurvább az az, amikor ugye már nem a kereszt nevén nevezi, hanem a vezeték nevén. Kovács. Horváth! Miért tudtálod az ételt? Csak kavargatom, mert meleg. Ne felesselj! De nem lehet, hogy sót! Nem gondolsz a szívedre? Meg akarsz, ha lítok, az hagyj eljön, ő szegény anyám sem, tovább. De ilyen már nincsen. Szerintem van. Tehát nem volt vízből kiparancsolós? Nyilván lila szájos, megfázós, nem csinált gyereke vízből? Nem, ez nem volt. Az volt, hogy elment a papa magának egy sörért, és amikor visszajött, akkor kérdezte anyu, hogy nekem nem hoztál semmit? És mondta az öreg, hogy hát de megkérdeztem, mielőtt elmentem, hogy kérsz-e valamit. Jó, de akkor még nem kértem. Jézusom. Szóval találjam ki, hogy kérsz. Nem volt, hogy néha átnézett ilyen reménykelt a reggeli az asztal, és így próbált integetni, segíts Feri, vigyél el innen. Kerültem, és nem, mert tudod, ez a elborul az agyad, akkor elkezded mondani, nyilván te vagy a miért szólsz bele, és egyébként valószínűleg én is ugyanúgy kaptam volna a anyutól. Biztos, hogy nagyon durván kiosztott volna. Hát sem másodpercek alatt ketté tör. Mit képzelsz magadról? Ez a mi életünk, ne szólj bele! Hát meg azért is akartak beleszólni, mert amikor be akart szólni Feri, akkor békaszóltam ki, hogy ne behúzd be őket! Igazad hozzá! Az ő életük, nem? Egyébként is Ferike, gyere ki a vízből! De tőled a sajátoddal! Lila szád! Már megint merülni voltál! Tedd be a hátamat! Ne ezzel! A zsírossal! Nyilván az angoloknál, a németeknél, a svédeknél mindenhol van hasonló típus, de azért a tipikus magyar nyaraló családot azért egy valahogy nagyon meg tudod ismerni, nem? Kis nájlonzacskót, Tescos, kivitted a Tescos nájlonzacskót, mert ilyen láttam, biztos van egyébként, croissant a reggeliző asztalról összeszedve. Igen. Havai luxuszálloda, Nászú út alatt találkoztunk egy magyar családdal. A reggeli alatt folyamatosan pakolták az ananást. Az ananást az erre rendszeresített I Love Hawaii szatyorba. De legalább stílszerűen. De nekem I Love Hawaii szatyorba. Berakod az ananást. Hát figyelj, hát lehet, hogy az ebédhez már nem lesz. Fölviszed szatyorba. De nekem az I Love Hawaii azt tetszik. Szerintem az jó. Jó, de csak azért, mert valószínűleg a Tesco szatyor elfogyott. Igen, ez elszakadt már. Vagy az interspáros, tudod, vannak ezek a tipikus bevásárlószatyok. Otthon találsz, hogy jó lesz ez, majd ebbe visszük a cuccot a strandra. Ugye? És akkor ezekbe elkezdett bepakolni a reggelit. Gyönyörű. Igen. Egyéni szervezéssel mentünk tavaly Nászútra Máltára. Utolsónak Gozó kirándulásra fizettünk a magyar csoportba. Természetesen nem úsztuk meg. Napvégén 60-as papa versus pincér bunyó. Mert a pincér szólni mert, hogy ha már beül a teraszra, akkor rendeljen is. Egyébként lehet, hogy az lop tényleg, aki fél panszion van. Tehát, hogy ő okosan gondolkodik, mert azt mondja, hogy nem fizet be ebédet, neki elég a fél panzió, és föllopja az ebédet. Ugye, mert ott utána akkor 10-kor reggelizel, és ott este 6-ig ki kell bírni. De te nem költesz el arra, hogy elmenjél ebédelni, hanem szatyorba föllopod az ebédet. Ő nem tolva, ő okos. Mennyire élelmes? Takarékos. Albániában voltunk magyarokkal, a delikvensnek 6 rekesz konyak,
A legnagyobb nevezetesség, ez volt a legnagyobb, majd Montenegróban a romantikus hajó kiránduláson mindezt visszaadja a tengernek. Nizai repülőtér, apu kézipodjázban egy antik szuvenír pisztoly. Próbálja feladni, kézipodjáztak a pénzt. Isten. Ugye ezt már nyilván az ellenőrző kapun mész át, igen. Persze kiszúrják, angolul nem beszélnek, de a hölgy elmagyarázza nekik, hogy ezt nem vihetik fel, de ott van egy posta, feladhatják. Magyar család megfordul, 10 perces intermezzo után, és a sor mellett kullogva anyu megszólal. Persze kellett az a rohadt pisztoly. Ez itt a Best of Morning Show. Here we go. Hölgyeim és uraim! Folytatódik a show, amelyre az ország ébred. A mikrofonnál az éter nagy ágyúi, Sebestyén Balázs, Rákóczi Feri és Vadon Jani. Ladies and gentlemen, ez itt a Morning Show. Morning Show, Magyarország leghallgatottabb reggeli műsora. Itt a Klassz FM-en. Most viszont egy jelenségre kell választ keresnünk, mert hogy egy cikk szerint állítólag a papucságra való hajlam, ami ugye sok férfiben benne van, és azt kéne megvitatnunk, hogy ki az, aki ez benne van, ki az, aki elismeri, ki számít. Anna a Feri. Jaj, puhány! Mege bából már egy stíról látom rajta, hogy neki megint mire megy ki a játék. Nem gondolnám, hogy te papucs lennél egyébként. Csak veled ül szembe. Téged szeretném. Te vagy velem szemben. Egyszerűen csak imádlak, anya. Szóval, hogy igen. De nem vagy papucs egyáltalán, nem ne érezd magad. A papucságról való hajlam állítólag már gyermekkorban kialakul, mondják ezt a pszichológusok, akik megállapították, hogy az olyan gyerekek, akik inkább az anyukájuk szoknyája mögé bújnak, és nem látnak erős férfi mintát, azok maguk sem lesznek határozott felnőtt férfiak egy párkapcsolatban. Hát akkor itt megdőlt a Jani. Olyan erős férfi minta volt. Hallod, érted. Igen, és leírja a papucságnak az ismertető jeleit, vagy az ismertető jegyeit, hogy miből tudjuk észrevenni, ha egy férfi papucs. Na, őszintén, mindenki jelezzen be, nyomjon gombot, okay. Emelje fel a kezét, jó. Ha érzi, hogy ez igaz rá. Tégy próbára. Próbára teszlek, hogy mik ezek a jelek. Hogy mitől, hol van az, hogy egy férfi kedves, hol van az, hogy a férfi határozatlan, és hol van az, amikor már nem ezt tudjuk rá mondani, hanem azt tudjuk rá mondani, hogy hát otthon, presztízs szempontjából nem üti meg a mércét, egész egyszerűen papucs. Örömmel, buzgó odaadással tesz mindent. Ezt még nem azt mondom, hogy ez a papucság jelképe, csak ugye így mondják azok, akik papucsnak gondolnak egy férfit, hogy mindent megcsinálhatom. Na az első. Hagyd csak szívem, majd én megcsinálom. Tessék. Hagyd csak szívem, majd én megcsinálom. Ez nálam megvan, akkor csak más hangsúlyal. Hagyd csak szívem, majd akkor én megcsinálom. Jó, mindegy hangsúlyt nem de mondok. Megvan. Emeljed a kezed. Bármilyen szituációban elhangzik naponta akár többször is, vasalnivaló, mosogatás, teregetés, teli a szemetes, össze kéne porszívózni, bármilyen házi munkáról legyen szó, a pasi, aki papucs, az azonnal bejelentkezik, és azt mondja, hogy hagyd csak szívem, majd én megcsinálom. Aha. Tessék, ez kire igaz? Szoktam. Mondom, én ezt így mondogatom időnként, csak hagyd nézd csak a pacskát, akkor majd én megcsinálom. De miért vagy dacos? Tehát azért, mert ő nem akarja, vagy felszólítod, hogy csináld meg, és kicsi dühös iskolás fiú vagy, aki lázad, de mégis megcsinálja. Mert mindig életvasal az ingeknek az ujjába. Azért 17 éve kérem, hogy ne. Tehát te bejelentkezel, hogy ezt megcsinálod? Én bejelentkezem. Aha. Én bejelentkezem. Hát akkor ezt erre jelentkezzél. Erre jelentkezzél rá, ne törődj vele, felejtsd, hogy mit csinálod. Jelentkezz rá. Tehát akkor te meg egyből egy nálad, igen? Egyből egy. De ezt én is szoktam mondani. Emeljed a kezed, papucs! Hogy? Hát mit tudom én, hogy mit viszi altatni a gyereket, vagy ki akar pakolni a mosogatóból, és látom, hogy mondjuk fáradt, és akkor azt mondom, hogy oké, majd én ezt megcsinálom. Ezért én nem vagyok papucs, én ezt nem írom alá. De, az vagy. Mert a Jani az. Hát ez a Jani mondja, Jani mondja kérdés. Aha. Teljesen egyértelmű, hogy az. De az, hogy egy férfi néha átveszi... Nálam a papucság, nálad menőség. Hajd kicsit, csücsej le. Elnyomom a szivart, igen, leteszem az aranynévjegy kártyatartomat, amit lapozgatok, és odaugrok a mosogatókép. Hajd csak szíve, itt az új babysitter, majd én megcsinálom. A második mondat az igen, drágám. Állítólag ez is a papucs férjekre jellemző. Igen, drágám. Ki mond ilyet a feleségének, hogy igen, drágám? Bejelentkeztél? Feri. Hát te pacsker vagy. Most ne, mit mondasz? Márja, mi ez a lábszag? Érzed? Ja, itt a pacsker. Igen, drágám. Igen, ezt mondod? Hát olyan, nem,
Persze. Te hol éltek te múlt században? Igen, drágám. Igen. Igen, drágám. Kérem, foglaljon helyet. Nagyságos asszony, igen. Jézus. Csinálom. Jó, erre bejelentkezel. Oké. Okay. Neked ebben teljesen igazad van. Ez a harmadik, amit állítólag a papucsférj mondogat, hogy neked ebben teljesen igazad van. Szerintem ideig sose jutunk el, mi papucsok. Mert hogy nem történik beszélgetés. Nem kérdőjelezed meg. Teljesen egyértelmű. Ugye? Amit ő mond, az úgy van. Nem kell ott arra semmit mondani. Azt tudjuk, az egy alapvetés. Hadd szóljon. Igen, drágám. Érted? Tehát, hogy nem kérdőjelezed meg, amit ő mond. Ja, miért ne kérdőjeleznéd meg? Hát mond valamit, mert haza, te nem érted. Nem rendes papucs. Tessék? Ha nem vagy rendes papucs, ha megkérdőjelezed. Te se kérdőjelezed meg? Nem, hát egyik fülöbben a másikon kiállni. valamit megkérsz, szinte meg se hallod. Gyerekek, nagyobb papucsok vagytok, mint én. Tehát egyelőre a papucs jelző, azért ha rátok raknánk, az erősen megszólalna, és bejelezne nálatok. Kettő pontunk, neked egy. Igen. Írja még az, bár ezzel nem értek egyet azokban a kapcsolatokban, ahol a nő az abszolút irányító szerep a női, a férfi szórakozási lehetőségét is a barátnője kedvéhez igazodik, tehát azt csinálja a férfi, amit a nő a barátnőjével akar csinálni, és nem megy el meccset nézni, vagy nem invitálja meg sörözésre a haverokat, hanem azt mondja, hogy neked mihez lenne kedved, csináljuk azt. Mert ez a szerelem, tudod? Aha, mondjuk elég izgalmasan hangzik, hogy azt akarom csinálni a barátnőjével, amit ő is akar vele csinálni. Ezt a filmet már megnézni. Hogy talál egy más az érdeklődési körömbe áll. Nem arra gondolok, hanem azt mondod, este mennétek valahova, igen, ő jönne a barátnőjével, te, mit tudom én, elmennél a haverjaiddal, és akkor vagy ő jön a haverjaiddal, vagy te mész az ő barátnőjével, vagy azt a programot választod, amit ő akar. És a papucs a cikk szerint sokszor inkább azt a programot választja, amit a nő akar csinálni, és nem mer kiállni a saját igazáért. Rosszul fogalmaz a cikk, az igazi papucsnak már nincsenek barátai, tehát ő csak a barátnőjének a barátnőivel jár el mindenhova. Szerintem egyébként nagyon vékony a határvonal, a papucság, meg az odaadás, meg a szeretet, meg ez a rajongás akarod magad eltolni. De az odaadás, a szeretet és a rajongás irányába akarod magad eltolni. De nem. Tehát, hogyha, mert olyan macsós, meg olyan vagány dolog azt mondani, amikor kívülről látsz egy ilyen dolgot, hogy papucsöcsém, érted, milyen lábszak van? Nem. Egyszerűen csak tényleg szereti a feleségét, és figyelmes vele, vagy szereti a párját. Figyelj, azt mondja, hogy te szereted a feleségét, és figyelmes vagy, azért az tök más, mint amikor papucs vagy, nem jársz el sehova, nem mersz külön programot csinálni, nem mersz átmenni a haverjaidhoz, megnézni egy tenisz vagy egy foci meccset. Mindig a nőnek van igaza, tehát azért a kettő között szerintem nagyon nagy különbség van, ezt azért meg tudom különböztetni, hogy ki az egyértelmű papucs, meg ki az, aki egyébként odafigyel a feleségére vagy a barátnőjére, és tesz olyat, amivel kedveskedni akar. Tehát az egyik az tényleg egy típus, a papucsfér. Nem? Az kinézetre is papucs. Tehát azon valahogy látszik, hogy egyke volt valószínű, mama kedvence volt. Mi van? Van nő. Nem, a cikknek abban igaza van, hogy akire a saját anyja rátelepedett, és egy ilyen majd én elintézem kisfiam, majd hagyd csak kisfia, majd én kisfiam megoldom, gyere ide kisfiam, megeteti, megitatja, pelenkázza, és a pali egyébként még mondjuk 25 éves, az valószínű, egy erősebb személyiségű nőt választ, aki ugyanúgy rátelepedik, ugyanúgy megmondja, hogy mi van, és bár utálja azt a szerepet, mégis tudatalat ebben érzi jól magát. Nem utálja, nagyon jól érzi magát, nem utálja. Miért? Igen, mindenki mit olyan... utálnál benne? Mit utálnál? Van főnök, megmondja, merre van előre, igen, drágám, mehetünk. Igen. Hát most mit kell ezen gondolkozni? Igen, nem valaki, jó? Ez nagyon jó, ha anyu boldog, mindenki boldog. Ugye ez a... Igen, de jó. Mekkora igazság. Ha anyu boldog, mindenki boldog. Ezt ki fogjuk otthon a konyhába festeni a fal. Nem, kihímzitek. Ha igen, tényleg, falvédőnek. Nem érezném, hogy átmentetek azon, hogy nem vagytok papucsok. Ezt most komolyan mondom. Nem érzem én ezt az erős ellenállást otthonról, hogy úgy oda csaptok az asztal, és azt mondjátok, hogy már pedig az van, amit én szeretnék. Ma oda megyünk, amit én szeretnék. Nem, gyanúsak vagytok nekem. Sanszos, hogy megszólalna a papucs jelző. Hogy klasszikusokat idézek. Nagyon vékony a határvon. Persze, nagyon vékony. De igen, mert rosszul definiálod, igen? Ezt a dolgot. Az igaz szerelem, az munkál itt mindkettőnkben, hogy jó legyen annak, nem a kevésbé, a kisebb ellenállás felé elmozdulása. Inkább legyen, amit ő akar, csak nyugi legyen. De miért kéne ellenálljunk? Nekünk az jó, amit ő akar, igen, drágám. Úristen, de hogy tudtok így élni? Nagyon szépen jó. Le kell jelentkezni a nyunál, tessék, ki az, kinek kell lejelentkezni? Minden órában telefonálunk. Hát igen. Van anyunál lejelentkezés?
Hát két telefon között van némi dolgom, de időnként. De rohadt pacskerek vagy. Kevesebb, kevesebb. És akkor is megkérdezed, hogy miben tudok még segíteni. Mit vigyek haza? Beugorjak-e valahol? Az jó, azzal nincs baj, ha egy Pali ilyeneket csinál, hogy bevásárol, én is szoktam, hogy segít, hogy a gyerek körül tesz. Tehát szerintem éles a határvonal, hogy besegítesz, és egyenlő partner vagy a feleségeddel, vagy egy ilyen alárendelt rabszolga szerepben, aha, minden megteszel, csak anyunak jó legyen. Ti ezt így hívjátok, hogy egyenlő partner? De nagyon érdekes. Igen, nálunk... Elpapucs! Nálunk, én azt hiszem, hogy rám azért ez nagyon nem jellemző. Én az a típus vagyok, akit azért így, ha megpróbálnak így keretek közé szorítani, vagy beszabályozni, és nincs meg a saját minimális mozgásterem, mit tudom én, a WC-ből, a Napoliba. a garázsból ki a kertbe. De akkor én abból azért nagyon megpróbálok kitörni, de a Viki is hasonló, tehát, hogy nálunk ez a fajta birtoklás, ez így egyáltalán nincsen. Tehát két önálló egyéniség létezik egy kapcsolatban, és mi attól hisszük azt, hogy ez a dolog működik, hogy hagyod a másikat olyan embernek, amilyenné szeretne lenni. Én ezért csodálom egyébként rettenetesen a Vikit, és ezért nézek fel rá, mert hogy ezt el tudta veled hitetni. Hogy most komolyan, tehát, hogy te tényleg azt hiszed, hogy te egy önálló személyiség és individuum vagy, és hogy egyébként egymás mellett éltek, és tényleg, és nem vagytok alárendelve egymásnak, hogy a Viki ezt hogy elhitette veled, egyszerűen csodálatos. Ja, látod, jó, de látod, hogy működik. Az agybosát. Ki most az agyam? Szerintem egy párkapcsolat az, én mindig a léggömbhöz hasonlítom a párkapcsolatot. Tehát az a jó, hogyha a párkapcsolat úgy működik, mint két lufi, ami folyamatosan fölfele száll, és az egyik lemarad, akkor a föntebb, lebegő, emelkedő lufi szépen fölhúzza a másikat. És sokan pedig ezt a vízben való úszást játsszák párkapcsolati szinten, hogy az egyiknek a hátát próbálják lenyomni, vagy a fejét, hogy ők egy kicsit életben maradjanak. Aha. Tehát akkor jó, ha folyamatosan fölfelé húzod a másikat, nem lefele nyomod. Sokan inkább így, baromi nagy tó, mind a ketten fuldokolnak, de állnak rá a másik fejére, és ők próbálnak levegőt kapni. Na, az a nem jó. Mi párkapcsolatunkat azt... A hátunkon, ja, igen. Nem, ugye? Ti a víz alá vagytok nyomva, és fuldokoltok. De mi nagy különbség, hogy a szeretett nő megmeneküljön. Nagy különbség, hogy le vagytok nyomva, vagy önként tartjátok. De te ti a víz alatt vagytok, és rohadtul fuldokoltok. Nem, a mi párkapcsolatunkat azt két gerlepárhoz tudnám hasonlítani. Illetve nem csak egy gerlepárhoz, mert az a kettő. Jó, tessék, na, ma mi vár? Ma 10 órakor hova kell menni? Mosogatni, vagy porszívozni? Hát egyébként tök jó, mert most egyébként 11-től megyünk romantikázni a Gellért egyébként. De az nem baj! Na, a romantika nem papucság. Az egy jó mondta, dolog. Várjál, azt a Mónika mondta. Ja, Móni berendel 11-re a Gellért egyébként? Ja, az, na, az megint más. Mert ha te mondod asszonykádnak, hogy gyere kicsi, mi ma elvisznek... A citadella előtt egy perce csekése! Büdös kölök! Ha nem hozol ajándékot, olyan segberúgások lennek. Tehát ha te mondod a párodnak, hogy te most elviszed valahova, az szerintem nem papucság. Azt egy nő igényli. Tehát kell tudni a nőt egy kicsit kényeztetni szerintem. De ha te ma 11-re be vagy rendelve a Citadellához, haver, nem cserélnék veled, az minden csak nem romantikázás. Mit kell csinálni? Virágot kell vinni? Vagy csak egy séta van beígérve? Illetve bocsánat, rosszul kérdezem, mit kértek tőle? Tehát mi a mai program? Ott kellene 11-re, fél 12-ig sétlet. Ott leszünk előtte, nem előtte, szerintem majd lesz egy kis étkezés, majd valahol, amit ő kiválaszt. Gyerekek. Az új metróval is megyünk két megállót szerintem. Már régen szerettem volna. Igen. Ez van 40 fölött, komolyan? Gyönyörű így élni. Igen? Hogy tudtok így élni? Nagyon szépen. Istenem. De ez vár? Mindenkire ez vár? Vagy ez egy ilyen korbéli sajátosság, hogy 40 felett így föladod, és akkor beállsz a sorba? Nem, mi már előtte is felad. Vagy nem adtuk föl, mi már előtte is így csináljuk. Nem, ez tök szép egyébként, hogy ott majd áll fönn, mert ő megy legfeljebb, a tetejére, ott a Gellért, és akkor majd áll, majd ott a Szabadság szobor alatt, és én pedig lentről csodálom, majd őt is nézek fel. Csinálod a fotókat, és ezeket így. Igen. És egy csomó minden van, amiben így kitud. Tehát, hogy ezt te gondolod csak, hogy papucság, ez a mi akaraterünk. Már micsoda. Igenis, kiteregetek, én, érted? Tessék, így. Ez a lehető legnyomorultabb magyarázat a papucságra. Nem is mondja, nem azt kell mondani rá, hogy persze kite. Már jössz elé, már mész, te vagy a hős. Ki a férfi, hogy, ki a király? Hogy magadtól teregetsz? És mondod is neki, hogy? Érted, nem kell már mondani, hogy majd teregess ki, és erre nem az a válasz, hogy igen, drágám, azt is mondjuk sokszor, hanem már jössz előre, és akkor hős vagy. Jutus itt van velünk, hello Jutus, jó reggelt! Sziasztok, sziasztok! Hello, 15 év házasság után vagy éppen? Hát 14 és fél igazából. Oh,
Hát azért az komoly. Ettől függetlenül úgy gondolom, hogy nem hiszem, hogy az papucság lenne, hogyha egy férfi segít egy hölgyeménynek, asszonynak, feleségnek. Igaz? Igen, drágám. Na de nyilván azért telefonáltál, mert van sztorit, gondolom én, nem? Így van, tehát én azt gondolom, hogy egy nő az mindig manipulál minden férfit. Na. Bármilyen helyzetben, munkahelyen, iskolában, óvodában már elkezdődik, sőt már bölcsödében is, az akartát érvényesítse. De hogyha ezt egy férfi nem veszi észre, az egy jó eset, igazából szerintem mindenki tudja félményén ti is, hogyha magatokban néztek, hogy ez így van. Viszont, hogyha egy férfi azt mondja, hogy igen, drágám, nem drágám, úgy van, hogy szeretnél, drágám, az nekem a papucság. Olyat nem mondunk ám, hogy nem drágám. Olyat halló! Hallod, figyelj, hidd el, nekem olyat se könnyű. Nem. Itt ülök két ekkora pacskerral, Jucus, hidd el, hogy ez nem könnyű. Szerintem van az a nőtípus, aki egyébként meg ezt a fajta férfit nem kedveli. Tehát van az a nőtípus, akinek ez jó, de van az a nőtípus, aki azért szeret egyenjogú partnerként nézni a férfire, nem tudna együtt élni egy papuccsal, nem? Ez így van, szerintem a legtöbb nő, tehát 100-ból 90 biztos, hogy nem szereti az ilyen típusú férfiakat, mert akkor úgy érzi, hogy abban a kapcsolatban ő a férfi, és nem a nő. Igen, tehát van az a nő, aki azért szereti, ha néha oda csapnak az asztalra, ha férfi férfi, ha férfi a domináns, hát mindenkinek nyilván más kell. Ez abszolút így van, de tényleg így van, tehát ilyet minden történet, hogy így néztek magatokon, barátaitokon, munkatársaitokon, tehát egy nő mindig irányít és mindig manipulál. Hát az a baj, hogy mi egymást a fiúkkal, a barátnőktől és a feleségektől kérjük el hétvégére. Mi rajtuk keresztül beszéljük szintén a hétvégét. Figyelj, milyen jelek vannak? Tehát te hogy csinálod? Hogy csinálsz úgy belőle egy manipulált férfit, hogy ő észre se vegye? Igazából nekem az a bevett dolog, hogy addig-addig mondom, amit szeretnék, amíg úgy nem történik. Tehát mint az imamalom. Mondom, és úgy szépen lassan, nem minden nap, de általában két naponta, három naponta elmondom, hogy én hogy gondolom, én hogy szeretném, stb. És előbb-utóbb beadja a derekán. Tehát, hogy ez egy ilyen bevett taktika, hogy mondogatod. De mit, valamit meg kéne csinálni a lakásban? Vagy... Igen, így van, aha. Így van. Most valamikor ez félig tart, valamikor három hónapig, ha ügyes vagyok, akkor meg egy napon belül készen van. Tehát mindig ilyen érzelmi dolog, hogy éppen melyik szinten vagyunk. De ettől függetlenül úgy gondolom, hogy egy nő tényleg mindig és minden körülmények között tudja érvényesíteni az akaratát, ha ügyes. És arra egyébként például azt szoktál figyelni, hogy mondjuk egy ilyen fáradtabb, kiégettebb pillanatában mondjad, mert akkor tudod, hogy kisebb lesz az ellenállás? Ezt úgy gondolom, hogy ez kicsit kihasználásos sztori már, viszont volt már, amikor jártam ezzel a dologgal, de nem vagyok rá büszke. Uh-huh. Hogy bírja a párod? Ezt inkább tőle kell megkérdezni. Az elmondottak alapján azért nem hangzik túl jó. Bár hát nézd, mindenki olyan kapcsolatban van benne, amilyet kíván magának, meg amit szeretne. Én azt gondolom, tehát, hogy azért amit én megkapok az egy oldalon, azt szerintem az a másik oldalon. Tehát természetesen a másik nő most már nem háztásbeli, hanem dolgozik, gyereket nevel, egész nap megy, 20 alatt, úgy mellette még ott van a háztartás is, és minden kívánságot is kell égíteni. Ugye minden. Hogy nem? Hát szerintem rátok sokkal több hárul, mint a férfiakra. Egyébként. Van, főleg az utóbbi 10-15 évben. Jó, ezt ti is akartátok azért, tegyük hozzá. Bizony, ti nem? Kiabáltatok. Tehát, hogy azért... Persze, mi akartuk. Lehet, hogy ez ekkor így volt, de most azért megnézném, hogy hány női hallgató mondja azt, hogy igen, tényleg ezt akartam volna. Tehát egy kicsit kevesebb teher azért néha több, és jobb is lehet. Mi volt, amiben utoljára dönthetett magáról, tessék, mondj valamit. Hány évvel ezelőtt hozott egy önálló döntést úgy, hogy... Nem is hány évvel ezelőtt, a Peste elment foci meccsre úgy, hogy este elment 9-kor volt a foci meccs. Na, elengedted? Abszolút. Több komoly. Hányra kellett otthon lenni? Hát miután 3-9-kor kezdett, azért 11-kor volt otthon. Uh-huh. Viszont nem vártam meg. Sziasztok, tét napot. Egy-két SMS gyorsan. Mosok, főzök, takarítok barátainknak, ez titok, írja egy hallgató. Nekem a feleségem azt mondta, hogy csak azt írhatom meg, nem vagyok papucs. Na, megyek porszívózni. Nagyon jó. A legpapucsabb nem fog telefonálni, mert nem tudja, hogy az és nem mer hívni. Anti küldte nekünk. Vasárnap reggel 7:00-kor felhívtam a haverom, a nejem tiltása ellenére a teraszon voltam kizárva, hiába kopogtam, hiába jeleztem, 2 óra terasz után, mikor beengedett, annyit mondott, csend vagy irány észak-kelet jó anyádhoz. Hú, de kemény! Hú, István! Az igen. Egy telefonhívás miatt. Igen. Na? Sokan elküldték a klasszikust, ugye mindig enyém az utolsó szó, persze édes, ugye igen. Szerintem én csak arra kellek a barátnőmnek, hogy mélyebb hangon is hallhassa a saját véleményét. Hadd mondjam vissza, drágám. Tomai küldte nekünk ezt a nagyon szép kis megfogalmazást, igen. Nálunk ma mondta a feleségem, hogy délután megyünk az anyjához, mire én nem tudom még, hogy ráérek-e, mire a feleségem nem kérdeztem, hanem mondtam. Úristen! Igazatok van, így ez az. Szép volt. Ezt te minden nap hallod, mi Feri? Feri, nem kérdeztem, mondtam. Így is, már csinálom is. De te nem Feri vagy otthon, hanem Ferike, nem?
Ferike, leviszed a szemetet, Ferike. Ferike, jössz teregetni. Tudom, persze, hogy Ferike vagy otthon. Persze, hogy az vagyok. Ferike, megyünk a játékhoz. A jobb napokon vagyok, nem, Ferike. Nagy fiú. Nagy fiú. Nem, nagy fiú, Ferike. Nagy fiú. Fiú. Nem, te, Soma. Szerintem Ferike. Igen. Nálunk kihordom a nadrágot, csak a feleségem mondja meg, melyiket vegyem fel, ezt Mókus küldte nekünk. Én taktikám az, hogy előszeretettel taglalom a gyerek előtt kellő hangerővel, hogy apa hallja a másik szobában, hogy apa a főnök, apa a falkavezér. Úgy csinál, mintha nem hallaná, de közben tagad a melle. Írnék nektek, de előbb megbeszélem a feleségem. Fel akartalak hívni benneteket, hogy meséljek, mennyire nem vagyok papucs, de az, hogy nem engedte. Írj egy másik hallgató. Hát igen, szép kis SMS-ek jönnek. Minden nap fonom a haját és a nuni szőrét. Ti még nem tudjátok, ezt jelenti papucsnak lenni. Hál' Istennek, ez nekem nem menne. De csak azért, mert nem kértek meg erre. Tudná nemet mondani? Ha kiadnák parancsba? Rám egyik se igaz, de miért ver az asszony 2 éve? Érte nekünk egy hallgató. Köszönjük szépen. Srácok, nem könnyű az életetek. Nem, de hát mi... Ennyire nem vészes a helyzet azért, hát az SMS-ek vagyunk. Mindig megjutatnak. A legnagyobb sztároknak is kell a pihenés. Balázs, Feri és Jani most szabadságon vannak, de nem múlhat el reggel morning show nélkül. Ezért összeválogattuk a legjobb pillanatokat. Íme. Autó áll az úton, rengetegen közlekednek, rengetegen teszik le, ilyenkor is ugye parkolni az autójukat, és hát sajnos kevesen vagy kevesebben engedhetik meg maguknak, hogy beálljanak garázsba, és mosolyal az arcukon konstatálják, hogy őket bizony nem érinti a vihar. És egy-egy ilyen nagyobb vihar levonulása után ugye mindig megindul a csata az autótulajdonosok és a biztosító társaságok között. Hát ez... És ez a baj, hogy így kell fogalmazzál egyébként, hogy megindul a csata. Igen, és ez most a biztosító társaság azt mondja, hogy nem, dehogy csata nálunk, nem csata, mi mindent kifizetünk. A tapasztalat pedig az, hogy azért sokszor, ugye nem minden esetben, meg vannak korrekt biztosítók, meg vannak korrekt eljárások, azt tapasztalják az autósok, hogy a biztosító egész egyszerűen lesöpri az asztalról az érveket, nem fogadja el sokszor ugye a bizonyítékokat, vagy azt mondja, hogy neki erre nem kell fizetni, és próbálja úgy meggyőzni az autóst, aki nem eléggé felkészülve megy oda, mondjuk egy cseréprás, és utána mi az autójával történt, vagy valami rádölt, vagy valamilyen kár keletkezett az autójában, hogy nem tudja, hogy még mivel érvelhet. Nem? Nem tudja, hogy mit mondhat, nem tudja, hogy mivel lehetne meggyőzni a biztosítót, vagy milyen paragrafusokra lehet hivatkozni, és egész egyszerűen nem fizeti ki neki a kárt. Hát igen. Ez most szerintem abszolút aktuális. Tisztelet a kivételnek, a biztosítók legtöbb esetben nagyon korrekt partnerek addig, amíg a csekket kell küldeni, mert amíg fizetsz neki. És igen, abban a pillanatban, amikor ugye arra kerül a sor, amiért fizetsz, abban a pillanatban, igen, ahogy te is fogalmaztál, fura módon meg akarnak győzni arról, hogy ebben az esetben nem jár kártérítés, illetve ki volt a hibás? Te. Igen, illetve különböző módon kell neked bizonyítani a 150. papírral, a 160. tanúval, a 180. fényképpel, amit ott a helyszínen készítettél. Sokan ráadásul se tudják, hogy azonnal tanúkat, fényképezőgépet kell elővenni, aláírni, lefényképezni, dokumentálni mindent, ami történik. Ugye a dolog összetett, mert hogy például mi van akkor, ha egy cserépesik rád, ugye? Kinek a felelőssége? Ki fizet? Kinek a milyen fizeti? A lakásbiztosítás fizet, akinél a cserép van? A háznak a biztosítása fizeti? Én rávenném a tetőfedőre. Igen. A terület fenntartó, a közút, tehát rengeteg eset fordul elő, és nem tudod, hogy te kint tudod behajtani, azt mondják, hogy hát ez neked nem fizetjük meg, vagy a biztosító nem fizeti ki, rendben van. De lehet, hogy a közút biztosítója, vagy mondjuk az épület biztosítója, vagy a tulajdonosnak a lakásbiztosítása fizethet, ami az embernek eszébe se jut. Bemegy a biztosítóhoz, azt mondja, uram, ezt mi nem fizetjük ki. De nem tudja, hogy közben máshonnan azt a kárt be lehetne hozni. Kezdjük az alapoknál, ugye egy autósnak kell kötelező felelősség biztosításának lenni, anélkül nem közlekedhetsz. Ez erre nem jó. Hát nyilván vannak árnyalt esetek, sokszor nem jó. Igen. Mert ez arra van, hogyha te kárt okozol a másikban, akkor annak fizessenek. Tehát kell kaszkód legyen, hogyha te például nem egy ilyen helyen állsz, amit te mondtál, hogy egy családi ház mellett, ahonnan lesodorodott egy cserép, hanem megállok mondjuk valahol az út szélén, egy ilyen parkolóban, és egyszer csak rádől egy fa az autóra. Nem, ha, akkor figyelj, mi van? Ha van kaszkód, az a legegyszerűbb, de nem kell mindig kaszkónak lenni, a kaszkó az tök jó, van egy őrészet, kifizeted az őrészt, megcsináltatod. De sokan például azt nem tudják, hogy ilyenkor ugye a felelő és tudod te megkeresni, és meg tudod nézni, hogy melyik lakásból esett le a cserép. Annak a lakásnak van-e lakásbiztosítása például, mert hogy ki kell, hogy fizesse a lakásbiztosítás, akár még a te autódon okozott kárt.
vagy a terület biztosítója, vagy a közút biztosítója, vagy a háznak van-e biztosítása, mert például azon is be tudod hajtani. Tehát baromi sok dolog van szerintem, amiről tudunk itt beszélgetni, úgyhogy mindjárt fölhívunk egy szakembert, aki elmondja nekünk, mert szerintem ez ezreket érint, ráadásul pont ebben az időjárásban. Nagyon nem, hogy hova ember. Tudsz menni, mire kell figyelni, mi az, amit egyértelműen lesöpörnek, és mi az, amit nem szabad hagyni, hogy egy biztosító lesöpörjön az asztalról. Meg én arra lennék ilyen esetekben nagyon kíváncsi, hogy vajon lehet-e találni egyértelmű vétkest, mondjuk egy például egy ilyen cserépleesés esetében. Lehet. Mert hogy az időjárási viszonyokat, azokat ugye nem tudja kiszámolni előre az ember. Nem feltétlenül egy hanyagmunkának a következménye az, hogyha mondjuk egy háznak a tetejéről leesik lehet. Valami. Hát ilyenkor be kell csöngetni, föl kell menni, tehát ezt mindjárt egy szakember elmondja, meg kell nézni, hogy a lakásnak van-e biztosítás, a háznak van-e biztosítás. Ezeket be lehet hajtani, meg be kell hajtani. A tetőfedőhöz oda mehetsz, hogy azt mondja, meddig vállal garanciát, hány kilométer per órás széllökésig vállal garanciát a tetőfedésre. Mikor csinálták, adott-e róla számlát, igen, és a tetőfedő életbiztosítása fizeti a te autónak a biztosítását. Na, van egy kis segítségünk ebben, itt van Hámori László, aki a GKOS elnöke. Jó reggelt kívánunk, Laci, hello! Szerbusztok, jó reggelt mindenkinek! Jó reggelt! Hello. Ez a gépjármű károsultak országos szervezete, ha jól mondom? Országos szövetség egy kicsit. Országos szövetség, országos szervezet. Égnek már a vonalak? Van-e baj? Tegnapi nap délután már azért érkeztek megkeresések, rengeteg reviharkár van. Uh-huh. Na, például ezt is tudják sokan szerintem, hogy benneteket érdemes keresni, egy non-profit szervezet vagytok, akik segítetek az autósoknak, most idézőjelesen mondom, érvekkel, jogászokkal, segítséggel, hogy mit mondjanak a biztosítónak, ha mondjuk a biztosító pontosan. Le akarja őket söpörni az asztalról, ugye? Igen, az igazság, hogy egyre több a dolgunk, mert egyre több a lesöprés. Úgyhogy az a tendencia, hogy ezeket a viharkárokat már nem nagyon szereti kifizetni egy biztosítótársaság se. Mindig keresnek valami kibúvót. Persze ez nem mindig az eredményre. Ha ott vagytok mondjuk ti. Milyen kibúvókat keresnek? Tehát például egy autó összetörik, ugye a tulajdonosnak tök egyértelmű. Ott van, látja, valami ráesett, lefotózza. Ilyenkor mit mond a biztosító, vagy mik azok a népszerű kibúvók, amivel ők megpróbálják mondjuk egy adott ügyet lesöpörni az asztalról? Hát alaphangon mindig azt rendítik meg, hogy ugye ez egy olyan esemény, viharra hivatkoznak, amire nem terjed ki az adott háznak, társasháznak, családi háznak a biztosítási fedezete. Ezt szokták a legtöbbször elsütni, de már hallottunk olyat is, hogy megkérdezték a parkolóautóstól, hogy ugye azért érvényes parkoljegye volt, és a műszakia is rendben van. Úgyhogy vannak hajmeresztő esetek, de a legtöbbször... Mi közel van az érvényes parkolójegynek, ahhoz, ha rámesik egy virágcserép? Semmi. Hát az, ha én várom a büntetés ódium... Kérdezni. És ha nincs esetlen... Komolyan? Hát valószínűleg itt az van, hogy ugye az autós az így elkezd gondolkodni, hogy basszus, tényleg nem vettem jegyet. Hát akkor hagyjuk az egészet. És csak egy kérdés sokszor, volt. Sokszor. Tehát ezek, amik most így hirtelen nevetségesnek tűnő indokok, ezek a nem járatos, a kártérítési járásokban nem járatos állampolgároknak, ugye szöget üt a fejébe, hogy húha, nekem itt valami restanciám van, valami elmaradásom van, hát akkor lehet, hogy ezeknek tényleg igaza van. Aha, milyen ravasz, nem? Hogy például erre próbálnak operálni, és azt mondta, hogy hát igen, nem vettem jegyet, nem mintha bármi köze lenne a fejedre. Isteni télet. Bármi köze lenne az autódra rázuduló virágcserépre. Jó, ha mondjuk a virágcserepet említettük, nézzük egy ilyen konkrét példát, hogy jövök ki, látom, hogy ott vagyok reggel, és egy rohadt nagy virágcserép ott van mondjuk a motorháztetőn. És egy gészangyal, belefúrodva a motorhát. Igen, legalább szép benne a muskátli, azt haza tudom vinni. De hogy ilyenkor egy autós, mondjuk mi a legfontosabb, fotózzon, tanút, hívjon, csöngessen be a házban, mit csináljon? Ugye azért elég furcsa a virágcserép akkor, hogy az autónk tetején, hogyha nincs a közelbe ház. Ugye akkor valamilyen futballmérkőzésre kell gyanakodni, vagy valamilyen tüntetésre, hogy ott röpködtek a virágcserepek. Ilyen esetben ugye hát biztosítási fedezetre nem nagyon lehet számítani. Viszont hogyha egy háznak a fal közelében állunk, és látjuk, hogy ott a második emeleten egy komplett botanikus kert van kiépítve, és onnan valószínűleg leesett virágcserép, akkor igen, oda be kell csöngetni, és a virágcserepet ugye megőrizve meg kell kérni a háznak, a lakásnak, az ingatlannak a tulajdonosát, hogy írjunk már néhány sort erről a dologról, és ugye a legfontosabb kérdés, hogy van-e biztosítása. Tehát akkor nem az én kötelezőmön kell behajtani, hanem a házon, a lakón, a lakásnak, vagy a háznak a biztosításán. Így van. Sajnos kötelező ez erre nem terjed ki, azt Feri nagyon jól mondta néhány perccel ezelőtt, hogy a gépjárműnek a kötelező biztosítása erre nem nyújt fedezetet. A kaszkó elvileg igen, de így ott fölléphet az ön rész, ami akár 100-200 forintos nagyság is lehet, úgyhogy azért nem mindegy. Ilyenkor ugye akkor van baj, hogyha az adott háznak, ingatlannak, lakásnak nincs biztosítása. Ilyenkor a tulajdonos a saját vagyonával felel a kárt meg
kell téríteni. Ezért kell nagyon rutinosok lenni a kár okozójának, és amikor becsöngetnek egy ilyen kéréssel, akkor azt mondani, hogy uno momento bite, kimenni a terasz, és átrakni a szomszédjának a balkonjára a muskával is ládát. Igen. Ez egy jó ötlet, igen, és akkor csak csodálkozik, hogy az a terasz az üres. Hát akkor át kell menni a szomszédhoz. Figyelj, és ha például, mit tudom én, rám dől egy stop tábla, akkor megnézem, hogy a terület fenntartó, vagy a közútnak van-e biztosítása, megkeresem a közútot karbantartó társaságot, és akkor ezeket próbálom behajtani az én káromban? Ezeknek biztos, hogy van biztosítása. Aha. Tehát itt szinte 100%-os biztonsággal mondható, hogy van rá fedezet. Viszont nem biztos, hogy fizetni fognak, ugyanis ilyenkor mindig a felelősség kérdésének a bizonyítása mindig rajtunk van, sajnos autósokon, hogy hát az mitől dört ki az a tábla, hogyha az építés, a karbantartás, vagy az ellenőrzés hiányosságai miatt felróhatóan valakinek más hibájából dölt ki, akkor van keresni valamit. De hogyha azt úgy építették meg, és azt rendszeresen ellenőrizték, karbantartották, hogy esetleg egy olyan vihar van az országban, mint most a napokban, vagy most az órákban, akkor elképzelhető, hogy olyan helyzet alakul ki, hogy nem kell kifizetni a biztosító társaságnak, ugyanis ezt hívják viszmajornak. Uh-huh. Én gondolom azért, hogy a viszmajorra ezt sokan ilyenkor nehéz az eset. Igen, uh-huh. Igen. Próbálják ezt a viszmajort mindenre ráhúzni, de hát azért vannak a jogászok, és azért küzdenek az autósokért, hogy itt a kártérítés azért az végül is megérkezzen uh-huh. az autósok. Mind a ketten említettétek, közös ismerős ez a viszmajor nevű úriember? Igen, és mindenféleképpen többször is szoktunk bele találkozni hetente, úgyhogy mi már a névjegykártya cserén már túl vagyunk, mi már baráti viszonynak mondhatjuk ezt a kapcsolatot. Figyelj, azt mondjuk az érdekes, amit mondta, hogy vizsgálja meg a táblát, hogy jól van-e megépítve, hogy menjen oda autósként, és nézzem meg, vagy egy födémre másszak föl, vagy szakértő szemmel. Statikus jöjjön ki! Nézzem meg a stop táblát, hogy rendesen lebetonozták-e? Hát azért ez egy ideális dolog, hogy az autós vizsgálja meg a stop táblát. Hát mit nézzek meg? Egy ilyen körültekintő magatartás azért elvárható az autóstól. Nevetni fogsz, Balázs, mert volt egy hasonló tábla rádöléses esetünk, amikor ugye érdekes módon csak a földbe volt beásva a tábla. A beton valahol valakinek másnál járdaként üzemelt, amit oda kellett volna betölteni. Hát a saját medencét azzal falasztak ki, igen. És földbe volt leásva a tábla. Na most ezt néhány fotóval lehetett rögzíteni, és teljesen egyértelmű lett a helyzet. Ez a kár megtérítésre került, ugye, mert a tábla tulajdonosának felrohadó volt az, hogy az építés és a karbantartás és az ellenőrzés is hiányosságokat szenvedett. Ez egy egyszerű eset volt. Amikor a tetőről esik le valami, hát igen, akkor az a legjobb tanácsom, hogy ilyenkor bilincseljünk magunkhoz egy statikust, és azzal menjünk, és próbáljuk meg felmérni a helyzetet, hogy vajon az mi volt az oka annak, hogy a tetőről valami leesett. Tehát ugye félre is lehet hivatkozni, de hát azért a mai világban egy ilyen 100 kilométeres, 120 kilométeres szélnek nem kéne, hogy lefújjon antennákat, parabola antennákat, kéményeket és tetőcserepeket. Hát azért ez nonsens, hiszen ezek úgy vannak méretezve a szerelés során, hogy eznek a dupláját is kikér, hogy de... Figyelj, azt hagyd kérdezzem meg, hogy mi van akkor például, ez egy hallgató kérdezés, jó kérdés, ha a ház mondjuk úgy leveszi magáról a feszültséget, vagy leveheti egyáltalán, hogy kiírja, hogy a ház mellett csak saját felelősségre parkoljon. És ezt ő így kirakja. Akkor nagyon sokat látni. Mentesül a felelősség alól? Igen, mert ez úgy járt el, ahogy tőle elvárható. Télen látni ilyet sokat, amikor olyan házakra, amikor a ház tetején nincs megfelelő hócsúszás gátló, akkor kírják, hogy ide a ház mellé csak mindenki saját felelősségre parkoljon. Ilyenkor, hogyha valaki oda teszi le az autóját éjszakára, és ráesik a hó, olyan kártétési igényel kicsi eséllyel indulhat. Ugyanígy van például, hogyha egy építkezés mellett állunk, vagy hogyha egy felállványozott ház mellett állunk, vagy egy olyan tetőszerkezetű ház mellett állunk meg, ami ugye már valamilyen fokon megrongálódott, és akkor kiírják, hogy tessék vigyázni, itt a tető az életveszélyes, ide ne parkoljanak. Aki oda teszi ilyenkor az autóját, hát az vállalnék kell ennek minden ugye. Ez is érdekes egyébként, hogy így veszik le magukra a felelősséget, de nemrégiben láttam egy olyan kis szerződést, egy sportversenynek a nyilatkozata volt, alá kellett írni minden egyes résztvevőnek, az volt benne, hogy a
szervezők hibájából előforduló halálesetekért a szervezők felelősséget nem vállalnak. Jézus. És ez nem tudomány. Komolyan. Jézus Mária. Hát igen. Ő minden biztosított. Amikor olvassuk ezeket a szerződéseket, mi is jókat nevetünk néha, de van, amikor égnek áll a hajunk, például amikor most mondtál ilyet, hát ilyeneket nem lehet kikötni. Hát ez a szerződési feltétel semmis. Ha meghal valaki és a szervezők hibájából történt, hát természetesen nekik felelősségük van, attól függetlenül, hogy ezt kikötötték. Igen. Hát ez ilyen, le van szabályozva, ilyet nem lehet csinálni. Igen, egy matricát az autónkra, hogy az elütött emberekért felelősséget nem vállalunk. Bocsi, nem kell odaugrani. Nem kell a kocsi elé ugrani. Így van, vagy kívnám a kocsira, hogy bár van kötelezőm, de az általam okozott károkért felelősséget nem vállalok. Szóval ezt is ki lehetne írni, de hát ennek semmi értelme, hiszen ezt nem lehet megtenni, ezt szabályozza a törvény, úgyhogy hiába írunk le ilyet, ez semmi is. Laci, beszélj még egy dologról, mert szerintem azt is kevesen tudják, hogy például a kötelező felelősségbiztosítás terhére ugye nem csupán az autóban okozott kárt kell megtéríteni például a másik autós biztosításának, hanem, vagy biztosítójának, hanem a bentülőknek mondjuk, ha bármilyen sérülése történik, kórházi kezelésben, bármi, ez is behajtható. Például szerintem nagyon sokan nem tudják. Hogy ugye megnézi, mennyi a kár az autóban, megpróbálja kifizetetni, örül, ha egyáltalán azt megkapja. De sokan nem tudják, hogyha ül melletted valaki, és mondjuk ő sérülés szenved, eltörik a kulcscsontja, a kórházi kezelésre szorul, bent kell lenni a kórházban, akkor a kötelező biztosítónak, vagy a másik biztosítójának azt is ki kell fizetni, minden. Ugye? A kár esemény során felmerülő összes kárigényt ki kell elégíteni a biztosítótársaságnak. Természetesen, hogyha egy kicsit morbid, szélsőséges példát szeretnék hozni, ha haláleset történt, még a temetés, sőt, talán még a halotti tornak a költségeit is meg kell, hogy térítse a biztosító. Kicsit morbid a példa. És persze később minden is csak a virágot, amit a halottak napján kiviszel, tudod. Hát ez már egy áttételes dolog, ezt nem, de a temetési költséget és az ezzel kapcsolatos járulékokat már fizettettünk. A tárgyikárokat is fizetni kell, mert akkor látom már az autósokat, hogy és egy törött laptop, itt van az eredeti fogány Madonna összetört. Jaj, és ez is ledőlt, húha, ezt is elvitte a szél. A laptop az nagyon aktuális téma, a laptop nagyon sokszor leesik balesetnél az autóban, és nagyon sokszor el is törik. Ezek ugye olyan furcsa össze kacsintások, amit ugye hát a biztosító nem néz jó szemmel. Hát ez valahol azért érthető az ő oldalukról, és ezért sokan. Mondok egy érdekes példát, még hogy ez az autóban ülők sérüléseivel és az annak a megterítésével kapcsolatosan. Ugye hát két autó garambolozik, az egyik a károkozó, a másik a károsulti autó. A károkozó autóban ülőknek is meg kell téríteni a kárát, hogyha személyisérülés történik. Annak az autónak a terhére, amelyik károkozó volt is. Aha. Így van, tehát érdekes módon az autóban ülők, akkor is, hogyha az a vétkes autóban ülőkről van szó, azoknak a kárát is a vétkes autó felelősségbiztosítója fogja rendezni. De ez nagyon érdekes kérdés, nagyon sokan nem tudják. Például, akik motoron ülnek utasként, és a motoros hibázik, mert olajfoltra ment, mert gyorsan ment, mert nem tartotta be a sebességet, és a motorosnak az utasa megsérül, azt a motoros felelősségbiztosítója meg kell, hogy térítse. Ne jó, ezeket ez sokan, jó, ezeket jó. Sokan nem nagyon tudják. Komoly. Nagyon sokan nem tudják, és ezeket a kárigényeket bent hagyják a biztosítótársaságoknál, igényt sem jelentenek be. Ez itt a Best of Morning Show. Folytatódik a show, amelyre az ország ébred. A mikrofonnál az éter nagy ágyúi, Sebestyén Balázs, Rákóczi Feri és Vadon Jani. Ladies and gentlemen, ez itt a Morning Show. Morning Show. Magyarország leghallgatottabb reggeli műsora. Itt a Klassz FM. A vendégünk van, egy olyan embert hívtunk el vendégül, aki egyrésztről baromi fiatal ahhoz képest, amit csinál, a blogját 5 millióan olvassák, tehát ezek elképesztő számok, és még csak mi is most kapizsgáljuk egyáltalán, hogy ő mit is csinál valójában, és megpróbáljuk most a hétköznapi emberek módjával megközelíteni, vagyis a saját magunk világlátásával. Dr. Meskó Bertalan, orvosi jövőkutató, hello, jó reggelt kívánunk neked! Jó, hát már ez önmagában, hogy orvosi jövőkutató, ez mint egy ilyen science fiction úgy hangzik, de hát gondolom azért ez ennyire nem bonyolult, nem? Azért, mert nincs ilyen szakma. Nincs ilyen szakma, legalábbis Magyarországon nincs. Ezt én találtam ki, mert hogy elértem a gyerekkori álmomat. Ez menő. Orvos genetikus lettem, és azt éreztem, hogy nekem valahogy máshogy kellene a társadalmat szolgálnom, méghozzá úgy, hogy összehozom a két énemet, a orvos genetikust, meg a technológia, a geek szerelmes, a geek énemet,
és ilyen szakma nincsen, tehát csináltam egy új szakmát. És ezért most már vannak többen, akik orvosi jövőkutatók, vagy még mindig te vagy egyedül a világon, aki orvosi jövőkutató? Kettő éve csinálom, most már vannak követők, szépen lassan jönnek utánam, szuper amúgy az érzés maga, hogy egy közösséget alkotok ezáltal. De jó, a Wikipedia szócikk akkor a te neveddel fog kezdeni. Orvos technológiai blog, ezt 5 millióan olvassák valóban? Így van, pont a múlt héten volt egy cikkem a CNN.com-on, mert hogy látták, hogy a blogomon ilyen dolgokról írok a jövő orvoslásáról, és felkeltek arra, hogy írek egy ilyen cikket. Azt mondták, hogy szerzőknek nem ajánlnak fel semmi, de 2 milliárd átlag olvasójuk van, úgyhogy nagy duzogva elvállaltam. 2 milliárd ember olvassa a CNN. Aludtál egyet, nyújtózkodtál egyet, és azt mondta, na jó, gyerekek, akkor így. Nagy duzogva. Oké, na próbáljuk ezt akkor elmagyarázni az embereknek és a hallgatóinak, hogy nagyjából ez mit jelent, mert már látom, hogy felszerelkeztél egy különböző kütyükkel, az egyiket már megvizsgáltok, szájtátva nézzük, hogy tulajdonképpen hol is tartunk, te jó Isten, de hogy mit kutatsz, vagy mire szeretnél választ találni, vagy hogy szeretnél segíteni az embereknek? Az én küldetésem az, hogy bebizonyítsam mindenkinek, hogy a technológiák használata az orvoslásban, és az orvoslásnak az igazi emberi mi volt, a beteg-orvos személyes viszony közötti kapcsolat, az egy és, nem pedig egy vagy. Nagyon sokan azt gondolják, hogy vagy használunk technológiákat, és elveszítjük ezt a személyes mi voltot, vagy megtartjuk, de nincs semmilyen innováció benne. Abszolút nem így van, a kettő egymás nélkül nem működhet. És annyi innovatív technológia van már elérhetően bárki számára az interneten keresztül, meg máshogyan is, ezeket kutya kötelességünk behozni a mindennapi klinikai gyakorlatba. Az orvosi társadalom egyébként elutasító? Tehát van mondjuk egy 55 éves orvos, aki megtanulta annak idején a szakmáját, és a hagyományos vérnyomás mérővel, a pumpással érted, méri a vérnyomást, annak oda viszel egy ilyen szerkezetet, amiről majd mindjárt beszélünk, az azt mondja, hogy nem, nekem jó a régi. Most már évente kb. 100 előadást tartok, az a tapasztalatom, hogy abszolút nem korfüggő, hanem csak egyéni hozzáállás függő. Én tanítok több ezer medikus, több száz orvost workshopokon, itt van és külföldön, azt tapasztalom, hogy egy medikus már szinte mindent használ, de személyes célra. Az orvos pedig az idősebb generáció meg szeretné használni, csak nem tudja a technológiai hátterét. Na de várjál, akkor most tegyünk különbséget, te egy technológiákat juttatsz el hétköznapi emberekhez, amivel saját magukat tudják gyógyítani, vagy segítesz megtalálni az interneten azokat a forrásokat, amit ugye egyre több ember használ laikusként, hogyha mondjuk cukorbeteg megnéz egy-egy oldalt, és megpróbálja saját magát, hol jól, hol sajnos inkább rosszul meggyógyítani. Tehát ezek konkrét technológiák, vagy információs forrásokat társz az emberek elé, amik alapján önmagukat gyógyíthatják. Én mindkettőben szeretnék segíteni. Uh-huh. Én azt gondolom, hogy mindenkinek joga van hozzáférni bármilyen adathoz, paraméterhez, ami magáról szól, magát megméresse egészségügyi szempontból, bármilyen szögből. A másikat, amit mondtál az internetek kapcsolatosan, a webicina.com weboldalon most már 6 éve kuráljuk, tehát kézzel, szakemberekkel válogatjuk a világ legjobb orvosi forrásait. Azért pont, hogyha valaki rákeres egy betegségre, tünetre, kezelésre az interneten, látni fogja, hogy egy szeméttenger talál. Mi ebből kiválogatjuk a több százat találból a lehető legjobbakat, hogy csak azt olvasgassa, ami valóban minőségi. Na jó, csak bocsánat, csak egy kérdés, hogy az orvos azért orvos, mert én hiába olvasok el bármit, nekem el kell majd mennem az orvoshoz, hát én elolvasom, hogy a kapor jó a cukorbetegségre egy oldalon, és elkezdek kaprot tenni, még nem fog meggyógyulni. Tehát az Isten mentsen bennünket az interneten az önmagukat gyógyító emberektől, aki elmegy egy orvoshoz, és saját magát diagnosztizálja. Tehát gondolom, minden orvos kiráz a hideg, nem? Aki azt olvastam az interneten, így kezd az orvosnál, az kiküld a rendelőből. Pedig nem ez a megoldás sem. Tényleg? Én tanítom azt, hogy most már a felelősségünk része az, hogy tudunk-e válaszolni a betegségről szóló kérdésekre, meg a digitális kérdésekre is. A beteg eddig is kommunikáltunk a beteggel, csak mondjuk könyveket kérdezett meg inkább, vagy valamit egy újságban olvasott, ma az a blogon olvassa. Mi a különbség kommunikáció, az semmi. Hát az a különbség, hogy szeméttel találkozhat. Ugye? Méghozzá nagyon sokkal. Hát igen, meg azért valljuk be őszintén, tehát, hogy amikor távolság tartom mondjuk egy orvos ezekkel az újdonságokkal kapcsolatban, akkor nyilván benne felvetül az, hogy ez mennyire hiteles forrás, amiből származik. Hozzá van szokva az, hogy évtizedeken keresztül mondjuk az orvosi műszerellátó vállalatok kapta meg a berendezéseket, amik kellettek ahhoz, hogy gyógyítsa a betegeket. Aztán jön itt egy srác, ez a Meskó Bertalan, 29 éves, és akkor odatól elém egy ilyen kis kütyüt, és azt mondja, hogy na, ez mondjuk fel annyi idő alatt, és háromszoros pontosággal meghatározza ugyanazt, amivel én csinálom már mondjuk 20 év óta, nem? Ez valahol jogos? Én tanítom azt, hogy hogyan lehet megítélni egy orvosi weboldal minőségét. Ez a kurikulumnak a része a Semmelweis Egyetemen. Tehát ilyen tudásokkal most már felkeltezzük az orvostársadalmat. Jó, de nézzük meg, mi volt a tapasztalatod, amikor te legutóbb orvoshoz ment, és azt mondtad, hogy olvastam az interneten. Be tudtad-e fejezni a mondatot? Vagy az, ne haragudjon, a doktor úr, én úgy diagnosztizáltam saját magam, hát ha egy doki lennék én is, etten kirázna a hideg, hát én azért tanultam 5 évet, meg 3 évet, meg 10 évet. Volt ilyen tapasztalat, hogy elment
nemzeti házi orvos, és azt mondta, hogy doktor úr, azt gondolom, hogy. Én azzal mentem, hogy volt egy genetikai tesztem Kaliforniából, és hogy itt a PDF eredmény, ezeket kaptam meg, és hogy én mind genetikus kíváncsi voltam, mit fog mondani, és megvártam, mit mondott, hát azt mondta, hogy ezzel nem tud foglalkozni, mert nem ért hozzá. Erre őt soha senki nem készítette fel. Tehát nem mondhatjuk azt, hogy az orvosnak a hibája az, hogy az internethez annyira nem ért, mint amennyire kellene, mert őket erre a szembevejszen kívül soha senki nem készítette fel. Tehát nem, hogy az van, hogy Magyarország hátrányban lehet másokkal szemben a világon, csak itt van olyan egyetemi kurzus, ami egyrészt az internettel foglalkozik orvosi szempontból, másrészt a jövő orvoslásával. Most kezdtük az új szemeszterben. Jó, na nézzünk egy-két konkrétumot, hogy milyen kütyük vannak a világban, mi az, amit megpróbálsz elhitetni a döntéshozókkal, hogy mondjuk más használjanak, mennyire vagyunk lemaradva, mennyire elterjedtek ezek, itt hoztál egy-két dolgot, ezek micsodák? Kezdjük egy EKG-val. Egy EKG-val. A bal kezemben van egy teljesen átlagos okostelefon. A jobb kezemben van egy 1x3 cm-es hát körülbelül úgy néz ki, mint egy hűtőmágnes, igen. Telefonom hátára téve, a telefon megfogom a két kezemmel, és egy csatornás EKG-t kezd el azonnal csinálni. Úzusomat is még mellette. De most ez úgy megy, hogy egyébként fölfekszel az asztal, jön a zselé, emlékszel? Persze. Jön a zselé, és jönnek a tappancsok. Na de várjál, tehát hogy a régen ugye betoltak egy 100 kilós kütyűt, ráfeküdtél, rácsíptették. Tehát ezt most valahol valaki kifejlesztette, hogy te fölteszel az okostelefonot hátére, és megméred saját magadnak a vérnyomásodat. Egy csatornás EKG-t tudok vele mérni. Uh-huh. Ez arról szól, hogy ugyanez az eszköz, még 4-5 éve, amikor én végzős medikus voltam, minden reggel azzal kezdtem, hogy zsúrkocsival szaladgáltam a betegek között, és egy óra tudtam lehúzni 8, ez a rekordom volt, 8 EKG-t, kaptam egy papírt, amit a papírokhoz kapcsoltam. Na most ez a csapat Kaliforniában előállt ez a kezemben lévő másik ilyen okostelefontokkal tavaly, ami csak egyfajta telefonnal működött, és elég nagy volt. Aztán előálltak fél éve ezzel, ami most már univerzális, bármilyen telefonnal működik. A zsúrkocsi az millió forintos nagyságrendű volt, papírt adott ki, ez 10.000 forint körül. Na várjál, de nem csak az, hogy elmész a dokihoz fél nap, elküld az EKG-re még fél nap, várakozol, megcsinálják, fél nap, mire megjön az eredmény. Tehát körülbelül 5 év múlva ott fogunk tartani, azt mondod, hogy föltesz mindenki otthon a saját telefonjára egy EKG mérőkis szerkezetet, megfogja, és e-mailen az adatokat elküldi a dokinak? Ezt most meg tudom csinálni. Ezt már most meg tudjuk csinálni. Ugye egyébként nekünk ezt megcsináltad kint, az én EKG leletem már ott, már itt van az én e-mail címemen. Elküldted nekem, amit én tovább küldök majd a dokinak, aki kijelemzi e-mailben? Így van. Az én munkám azt megmutatni mindenkinek, hogy nem változások jönnek az orvoslásba, hanem egy cunami. És erre csak úgy tudunk felkészülni, hogyha most elkezdünk felkészíteni mindenkit. Hogyne? Hát beteget, orvos, döntéshozót, nővértápolót, mindenkit. Mennyi az árkülönbség mondjuk a nagy zsúrkocsi, amit ugye a TB finanszíroz, az adófizetők vesznek tulajdonképpen, és mondjuk e között, ami itt van a kezedben? Az egy csatornás is 100.000 forintos nagyságrendű, több 100.000 forintos, ez 10.000 forint. És még és hiteles, és miért? Be van vizsgálva, az amelyik vizsgálva. FDA elfogadta, az az abszolút fellegvára az ilyen klinikai vizsgálatoknak elfogadták. Tehát a 400.000 helyett 10.000 forintos EKG készülékek jöhetnek. És sokkal olcsóbb lesz még ennél hát, és ugye valójában őszintén egy ilyen szerkezet pont a gyorsaságán fogva adott esetben életet is mentett, például a sürgősségi betegellátásban egyáltalán nem mindegy, hogy mennyi idő alatt veszik le azt az EKG-t. Volt erre példa. A Erik Topol, a cégnek a vezető orvosa egy repülőgépen ült, és egy beteg rosszul lett, és el kell dönteni, hogy veszélynek vagy nem, és amúgy kardiológus EKG-t mért a beteggel is, eltöntötte, hogy mit kell csinálni, és nem szálltak le végül is, beteg nem maradt. Azért, hogy 5 év van megszűnünk orvoshoz menni? Tehát, hogy lehet, hogy az lesz, hogy küldj el az EKG-t, pisilj rá egy csőre, nyissa ki a nyelvét, csináljon egy fotót, tehát ez nyilván egy kicsit elidegeníti a dolgot, nem? Vagy nem ez a jövő? Én azt gondolom, hogy betegorvos találkozó még világ lesz. Uh-huh. Akkor is, amikor lesz mesterséges intelligencia, bármilyen szuperszámítógép, mindig találkozni fogunk az orvossal. Csak nekem, ha mondjuk betegeket nézve, joguk van ahhoz, hogy hozzáférjenek a saját DNS-ükhöz, bármilyen klinikai paramétereikhez, és eddig ezt be kellett feküdni egy fél napra, most már jönnek a kutyuk, és ezeket otthon megmérem ugyanolyan klinikai minőségben. Mennyi idő, amíg ez például nálunk elterjed? Közben megkaptam az EKG leletemet papíron, gyerek. Csak mondom, gyerekek, hogy a saját EKG leletem, még egy napot várakozom valahol egy kórházban, mire meg itt van a kezemben, hát ezt most már csak egy e-mail formájában tovább kell küldeni egy dokinak, aki azt mondja, hogy már nem sok van hátra. De hogy ha tényleg ilyen árkülönbségek vannak, akkor nyilván célunk lenne az, hogy ez pillanatokon bekerüljön a magyar orvoslásba, meg a gyógyításba, hiszen milliárdokat lehet ezzel spórolni. Mennyi idő, míg egy ilyen átfut szerinted? Betegként, orvosként lehetünk bármennyire innovatívak, ha a döntéshozók nem döntenek ilyen irányban. Egy holland mentorom, Lucienne Kellent, most kérték fel arra a holland egészségügyi kormányzat, hogy töltsön be egy új pozíciót a holland kormányra, az a neve, hogy Chief Imaginer Officer. Az a feladata, hogy vizionálja a következő éveket a kormány számára, azokat, amiket valóban be lehet hozni a mindennapi gyakorlatba. Tehát ilyen döntésekre van szükség a döntéshozók részéről ahhoz, hogy ezeket be lehessen hozni az igazi gyakorlatba. Te mondjuk milyen alkalmazásokat használsz, mesélj egy-kettőt. Tehát van ilyen, én már láttam ilyet, hogy mit tudom én, a vérleletedet kielemzed, megmondja, hogy melyik a süllyedés, meg melyik mi. De
miket használsz ez még? Ez egy kedvencem, ez egy ilyen 1 centi átmérőjük is ilyen vékony kör alakú eszköz. Ez igen, néz ki, mint egy ilyen klipsz tulajdonképpen, amit a nők zsebemben hordom, azt méri, hogy mennyit úszom, futok, focizom, lépek, alszom, és megmondja azt esténként, hogy a WHO alapján, az Egészségvilágszervezetnek a ajánlás alapján a mai aktivitásom hol van a várthoz képest, és még ilyen is menjek ki futni. Hogy ahhoz kép, hogyha el akarsz kerülni egy betegséget, akkor ő méri neked a napi mozgás mennyiséget, és azt mondja, hogy ha nem akarsz, mondjuk, mert van egy hajlam vagy betegséged, akkor fussál még le 1 kilométert, mert ő fejben tartja neked, hogy mennyit mozogtál aznap. Egészségesen is fontos dolog ez, megvan a napi várt aktivitás, amit a WHO elvár az emberektől, és ezt ő jelzi, hogy én hol járok ebben. És ezt rárakod az okostelefonra, vagy a számítógép, és kielemzed valahol? Megmondja, vagy... hogy hol járok, kaptam egy díjakat a mai napon, tehát megmásztam elég lépcsőt, hogy inkább nem menjek mozgás, nem is járok azzal, hanem csak lépcsővel járok, mert tudom, hogy méri és szuper érzés. Így van. Na most csak mutatom, ezt azért látni kéne tényleg, tehát egy ilyen fülbevaló nagyságú, kis nagyon jó barát, úgy néz ki, mintha két darab mágnes így egymásnak ragasztottak, vagy összetapadt volna, ugye, mint egy ilyen női nagyobb fülbevaló. Reggel rácsipented az alsó gatyóra. És este pedig kielemezteted saját magad. Van egy ilyen eszköz, ez teljesen új, tehát ilyen, ez még nincs klinikai forgalomban. Ezt a mellkassal lehet egy ilyen tapasszerűség, a mellkassal lehet helyezni, és ez most tud mérni vérnyomást, EKG-t, fizikai aktivitást, stressz szinteket. De utána ezt kielemzi ki? Tehát én nem vagyok szaki, tehát hogy azt mondja, megmérem magamnak, utána ezt én tovább küldöm majd a dokimnak, és ő ezt pedig kielemzi? Ez klinikai eszköz, tehát ez a felhőn keresztül elemzi ki csak szakemberek, tehát ez nagyon fontos, hogy ez teljesen klinikai eszköz. Azért fejlesztették ezt ki, mert már most Amerikában van olyan klinika, ahol emiatt el lehet engedni a beteget egy nap a hamarabb a kórházból, mert ez többet mér, mint a kórházban lévő mindenki egyszerre. Tehát összekapcsolódik egy olyan szoftver, ami orvosokon keresztül fut, tehát nem én elemzem, hanem beküldik az adatokat valahol, azt, aki kérem, és azt mondja, rendben vagy egy kicsit lassítsál, gyorsítsál, vagy változtassál valamit. Így van. Hogy mennyire leegyszerűsödik majd ez a dolog. Már. Nem? Szeriális. Ez meg, hát ez tulajdonképpen úgy néz ki, mint egy ilyen öntapadós matrica. Az. Ami most itt van a kezünkben. Ha ezt most fölragasztom, akkor te leolvasod? Ez most teljesen prototípus, tehát ez nem fog így még működni. Fekál. De az eszköz, a technológia az tökéletesen megvan benne. Előfordulhat, hogy most egy nagyon vadat gondolok, de mondd meg, hogy van-e a realizáció dolognak, hogy minden egyes magyar állampolgárról lesz majd egy ilyen egy kartoték, ami nyilván már nem kartoték, hanem mondjuk egy számítógépes rendszerben. Ezek az adatok folyamatosan áramlanak be ebbe a rendszerbe, és adott esetben mondjuk a betegnek be se kell mennie, mert az orvos látni fogja, hogy kinek milyen kezelése van szüksége, kinek mire kell figyelnie, és ő küld majd egy e-mailt, hogy kérem szépen, ezt és ezt kéne csinálni, erre is arra kéne odafigyelni. A megelőzés ezáltal mindennél fontosabb lesz. Ez a cél, hogy ne az legyen, hogy betegséget kezelünk, hanem már az egészséget is kezeljük, tehát hogy egészségesen tartjuk magunkat, most nem ez történik. Most akkor megyünk orvoshoz, hogy a betegségünk, tünetünk van. Általában akkor már késő. Miért nem úgy élünk, hogy teljes felelősséggel egészséges életmódot követünk, ráadásul az adatok alapján jelzi azt nekem a rendszer, hogyha ilyen és ilyen, az én életkorommal, nememmel bíró emberek, ilyen életmódot követve ide is jutottok végül, tehát nekem már most kell lépnem ahhoz, hogy az egészségemet meg is őrizhessem. Eljuthatsz oda mondjuk, hogy egy sztrókot előre jelez? Hogy azonnal menj orvoshoz? Vagy, tehát valami olyat, ami ugye általában az emberek életét igen komolyan befolyásolja, nem számít, azt rá egyszer csak történik valami. Lehet az, hogyha egy ilyen kütyű rajtad van, vagy a zsebedben van, akkor szól, hogy azonnal irány a kórház, mert baj lesz? Nem akarom beszélgetést elvinni futurisztikus irányba, de már most láttam olyan technológiát, ahol nanorobotok fognak élni a vérünkben, és nem, hogy akkor jelzik, amikor baj van, akkor jelzik a betegséget, amikor még fel sem merült, még tünet sincsen, csak ők biomarker szinten már mérik ezt a vérben. Egy nanorobot bereraknak az emberi nanorobotok. NASA-nál láttam ilyen technológiát, azt tervezik, hogy amikor valakinek infarktusa van, akkor a robotok ezt érzékelik, mentőt hívnak, és közben oxigént bocsájtanak ki, hogy életben tartsák a beteget. Ez nagyon durva futurisztikus, de te láttad, hogy 50 év a technológiát láttam hozzá, és efelé nem 50 év, itt már 5-10 évekről beszél. Vagy veszi az orvos alapot, és elkezd ezeken technológiákként érdeklődni, befogadni, nyitni feléjük, vagy lemarad tulajdonképpen? Én azt mondom a évi százalodásomon nekik, hogy jobban járnak, hogyha engedik azt, hogy én segítsek ezen a küszöbön átlépni, mert az e-paciens cunami fogja ezt tenni, az szörnyű lesz. Mondjuk gyerekek, hát a magyar egészségügyet azért ismerve, mire ez az EKG bekerül, addigra a most fiatal dokiknak ezzel még nem kell foglalkozni. Meg hát azért ez, ugye nem is azért, hát ez lassan megy át, szóval azért a hagyományok, meg nem tudom az eszközök, szóval azért nem tudnak olyan gyorsan változni, nyilván olcsóbb lesz és praktikus, akkor igen. Klinikai vizsgálat kell mögé, tehát ezért is lassabb a folyamat maga, de én nagyon optimista vagyok, be fog jönni az igazi gyakorlatba. De honnan tudom, hogy egy oldal hiteles-e vagy nem? Tehát én laikusként oldalt használok. Annyi szemét van az interneten, annyian gyógyítják magukat félre. Én megértem az orvosokat, akik azt mondják, hogy ne az internetről gyógyítsd magad, mert hülyeségeket írnak,
önmagukat doktornak tituláló mindenféle áldokik, meg nem tudom, írogatnak az interneten. Tehát a laikus az sokkal többet árt most még, ha fölmegy az internetre, mint amennyit használ, nem? A fals információk aránya az ilyen 70% körül van. Hát szerintem több. Sok a szemét. Nagyon sok a szemét. Ezért van. Gondoltam azt 2018-ban, kell egy weboldal, ahol mindenki hozzáfér a saját betegségének, szakterületének, abszolút minőségi, kurált, szakemberek által kézzel válogatott forrásaihoz, legyen az híroldal, Facebook csoport, bármi, ami videócsatorna, bármi, ami hasznos, de szakemberek által kurált. A webicina.com-on ezt csináljuk most már 140 témában, 21 nyelven, magyarul is. Mondtál, vagy beszélt egy olyan intelligens orvosi székről, amikben ha beleülünk otthon, akkor paramétereket mér és értesíti az orvost. Ez is a jövő, vagy ez a közeljövő? Én nem mondom, hogy minden ilyet támogatok, de ilyen technológia már Japánban ezt megcsinálták, a tavaly nyáron jött ki. Valóban alap dolgokat tud mérni, vérnyomást, tétel. Beülök egy székbe, és akkor ez úgy is néz ki, direkt erre mentek rá, hogy ez egy ilyen high-tech-nak tűnjön. Nem ez az igazi célja az orvosi gyakorlatnak. Van egy Google Glass, ugye ez a szemüveg, ami szintén egy fejlesztés, az orvos elnéz egy laborleletre, és a szemüveg automatikusan megkeresi, felajánlja a normál paramétereket, ilyen ez is egy van? Legjobb barátom Rafael Grossman, sebész Amerikában, és ő volt az első, aki szemüveggel műtött, tehát maga, saját maga szemszögéből tudta felvenni videóra azt, amit lát. Engem augusztus elején hajnal 2-kor az én időm szerint hívott fel, azonnal üljek a géphez, mert most kezdi az első műtétjét élőben streamelni. Én mondtam neki, hogy az ilyen videókat nem emberek kutatják majd a hibák után, hanem az IBM Watson szuperszámítógép, és fognak találni majd javulási lehetőségeket. Neki ott fut egy program, és látja, hogy tud összehasonlítani dolgokat? A szemüvege jobb egyharmadának látóterében látja az internetről kapott információkat, igen. Jézus. Hol tartunk? Kicsit, mint a Terminátor. Kicsit, ez már, kicsit már ez ilyen jövőszerű. Nem szeretném, így. Hogyha mindenki, vagy megijedne bárki, hogy milyen futurisztikus technológiák jönnek felénk. A cél az, hogy látni kell, hogy ezekből cunami méretben fognak jönni felénk 1000 meg 1000 számra, egyre olcsóbban, de tudni kell őket behozni az igazi hasznos klinika gyakorlatban. Az elképzelhető, hogy például ez az LKG, ez az egyutas LKG mondjuk kikerül úgy a közforgalomba, hogy az átlagember is hozzáférjen, tehát anyám, akinek pacemakere van, és mindig izgul, neki lesz otthon egy ilyen, és amikor érzi, hogy vacakol a cucc, akkor csak megfogja, és megküldi is az orvosnak, ez lehetséges út? Az eszköz másfél éve egy telefonnal működött, fél éve bármilyen telefonnal, és csak Amerikában vette meg orvos, szerintem jövőre bárki megveti bárhol. Tehát látszik az íve ennek a fejlődésnek. Hát meg egyébként mondjuk el, hogy az okosórák egy része már gyakorlatilag ugyanebben az okosórákra történő fejlesztésük egyére része már ebbe az irányba megy. Azok is mérnek már pulzust, azok is szednek össze különböző adatokat a te egészségi állapotodról, azok is működhetnek személyjegyzőként. Igen, tehát nem az a kérdés már, hogy lesz-e ilyen technológia, mert a sorot egész nagy csoportot fogunk ebbe látni. A kérdés az, hogy ezt hogy tudjuk behozni az igazi hasznos gyakorlatba, beteg meg orvos oldalról is egyaránt. Kérdezi valaki, hogy cukros vagyok, olvastam el, hogy kifejlesztettek egy kontaktlencseszerű vércukormérőt. Itthon mikor lesz elérhető? Ez létezik? Valóban, digitális kontaktlencse és könnyebből tud vércukorszintet mérni. A technológia, a technológia az készen van rá, zseniális. Még nincsen forgalomban, de hamarosan lesz. Tehát berakom a kontaktlencsét, könnyezik a szemem, és ő szól, ha mondjuk magas a cukrom. És Bluetooth-on keresztül kommunikál a telefonnal, hogy pontosan hogy áll a vércukorszint. Mi van? Nem fér bele egy Bluetooth a kontaktlencsét. Tehát berakod a kontaktlencsét, méri a könnyepet, és a könnyepről neked a telefonra lehozza az adataidat, hogy áll a cukrod. Ez készen van, igen. Ez készen van? Ez készen van. Aha. Tehát ez nem futurisztikus, ez van. Az a kérdés, hogy be tudjuk-e hozni, meg hogy milyen veszélyekkel. Ennek az egész rendszernek számtalan veszély van egyértelműen a rossz online információtól kezdve, addig, hogy elkezdünk minden kütyűt használni feleslegesen. Én azt gondolom, hogy azt fogjuk itt is tapasztalni, amit az okostelefonoknál láttunk. Tavaly volt az első év, hogy a letöltött orvosi alkalmazások száma csökkent. Tehát végre ezen a hype-on túljutottunk, mindenki mindent kipróbált, szuper, és elkezdünk használni ízszerűen alkalmazásokat. Ez lesz ebben is. Van egy nyálteszt, amit hoztál, az micsoda? Ez egy genetikai teszt, nekem 3 ilyen kaliforniai genetikai tesztem volt. Online lehet megrendelni a tesztet, mint genetikus mondom, hogy még nem hasznos maga tudományosan, de ki kell próbálnom, mert miért ne. Ezt kaptam egy mintavételi csövet, leírták azt, hogy nyálmintát kell adnom, 10 milli nyálat. Ez bármilyen furcsa hangzik, de ez abszolút kívás. Tehát ez elejétek, hogy fél órával a nyálmintavétel előtt nem ehetek, nem ijatok, nem rágoztok, nem is az levegőt se venni. Úgy azért igen. 10 milli nyálat adni az 40 perc. Szóval az tényleg egy igazi kívás volt. Nyálminta, rátettem a kupakot, egy folyadékot bele engedett, ami a DNS-emet megőrizte, visszaküldtem csomagküldőszolgálattal, és 3 hét múlva kaptam az eredményemet, hogy a DNS-em alapján milyen betegségre mondanak, milyen hajlamot. De most, mint genetikus mondom, ez még a technológia miatt nem annyira hasznos, és kérdezték, akarok-e beszélni genetikai tanácsadóval, mondtam, hogy hát hogyne, pláne orvos genetikusként kíváncsi voltam, és azt mondta a tanácsadó, hogy úgy látszik, hogy tüdőrákra
1%-kal magasabb esélyen van, mint az amerikai populációnak. Mondtam, hogy fantasztikusan fontos eszköz vagy információ az nekem. Kérdeztem, mit tehetek, mondta, hogy 4 dolgot tehetek: egészséges életmód, sok testmozgás, ne dohányozzak és ne igyak alkoholt. Mentünk tovább, előtt egy másik kórkép diabétesz, azt mondta, hogy ebben 2%-kal magasabb az esélyem. Kérdeztem, mit tehetek. 4 dolgot tehetek: egészséges életmód, fiziaktivitás, nincs dohányozás, nincs alkohol. De hogy mondjuk 10 év múlva én elküldöm a nyálamat valahova, és megkapom, hogy hajlam, nem tudom, genetikailag DNS, mondjuk a prostatarák, vagy a szív, vagy bármi, és akkor oda tud az ember figyelni, és lemagolaj, tök magolaj. Tehát el tudod kezelni, preventív... dologra tudsz majd odafigyelni, egészséges élet majd. Na jó, de mondjuk azt mondják, hogy neked 10%-a magasabb a prostata, akkor elkezdesz tök magad, lemagolt, stb. Hát az stb. Amiket ugye tudsz enni. Annyira, hogy már lehet anyai vérből magzati vért kinyerni, és majd DNS is kinyerni, tehát meg lehet mondani születés előtt azt, hogy milyen genetikai háttere van a később születendő gyereknek, babának. Izlandon mindenkinek megvan a genetikai a géntérképe. Tehát ez minden embernek megvan. E felé tendálom minden szempontból. Eddig az, hogy egy embernek a teljes géntérképét meghatározzák, az milliárd dollárba került a Human Genome projekt kapcsán. Az elmúlt években már 400 millió forintokért árulták. Az enyém az ilyen pár százezer forintba került árban. Megyünk lefelé, szerintem ingyen lesz pár éven belül. Az elemzés lesz drága. De maga az, hogy az adatomhoz hozzáférjek, mert jogom van hozzá, az ingyen lesz mindenkinek. Figyelj, csak azon gondolkozom, hogy te 29 évesen hogy értél el idáig? Tehát, hogy 4 évesen kezdted, vagy 6 évesen már publikáltál? Tehát azért 29 évesen érted, itt egy 5 éves dokitól hallanám, hogy egy 29 éves csokit magyaráz nekem mindenféle cuccokról, nem? Hát azért így kikerekedne a szemem. Tehát ezt hány évesen kezdted? Én tudtam 6 évesen, hogy orvos genetikus leszek. Igen? Igen, de... Szörnyű gyerekkorod lehet. Kimondtam, ez egy gyerekem 5 éves, és nagyon szeret traktorozni. Igen. És még nem mondta, hogy apa orvos genetikus leszek, és ezt nem is bánom. Ideje korán felnőttél. Most már 10 éve foglalkozom nagyon masszívan ezzel a technológiai orvoslás kapcsolatával. Te 19 évesen. Így van, 6 év oktatok Debrecenben és Semmelweisen. Stanfordon csináltam most tavaly mesterkurzust, tehát szépen így alakítani a dolgokat, mert szeretném, hogy ez a tudás elérjen mindenkihez. Amikor kaptam egy e-mailt a londoni orvostól, hogy mondjam meg, hol van a Nagyvárad tér 4 a Semmelweisnek az emeleti tömbje, mert ő eljön minden héten a londoni praxisából, csak hogy végigjárja a kurzusomat. Éreztem, hogy kell egy online formátum, ezt vagy megcsináltam, ez egy online globális kurzus, ingyenes mindenki számára. Teszteket lehet végezni, kapnak egy plecsniket, a végén pedig jár bizonyítvány, hogyha mindent ezt elvégzett valaki. Azt évvel, akit szóljatok már a srácnak, hogy kezdjen el picit a magyar focival is foglalkozni. Ja, igen, hát ha valamit lehet. Na jól van, hát nagyon-nagyon szépen köszönjük, hogy itt voltál, reméljük, hogy akkor ezzel minél előbb találkozunk már így a hétköznapokban. A kis másfél kilós EKG gép helyett ezzel nagyon érdekes dolgokat mondtál. És irigylésem méltó az, ahol eljutott, de mondjuk picit sajnálunk amiatt, hogy téged valószínűleg Cejzellel altattak, és nem Lázár Ervinnel, de... A legnagyobb sztároknak is kell a pihenés. Balázs, Feri és Jani most szabadságon vannak, de nem múlhat el reggel morning show nélkül. Ezért összeválogattuk a legjobb pillanatokat. Íme. Figyelsz, kacsa? Na. Észrevetted rajta, hogy slankosodik? Nem. Igaz, hogy nem? Na jó van. Csak mennyire szemetek vagytok. Fogyózol? Miért fogyóznék? Szerintem ez az ember fogy. Hát mert ő mondta, hogy slankosodik. Igen. Hát de 14 törgyel vagyok tavaszhoz képest könnyebb. Most ez mi az a duma, hogy akkor miért fogyoznék? Az igen. Úgy magától lemegy. Az le. Az úgy az le. Ember ha hagyjál sokat már ezzel a... Ha az ember sokat sportol, érted, akkor azt ledobod. Most jött át itt ezen a biztonsági kapun, így láttam, hogy átlépett igen. rajta, hogy szokott, tehát a magasság nem változott rajta, de hogy nem mondom, basszus, vagy hátra dobta a pupnak a hasát, vagy ez folyik ez a csávó. De mi ciki azt mondani, hogy valaki fogyó, ugye, ezért magától nem megy le 14 kilót, csak a neked. Ha sportolsz, és rendesen eszel, tehát nem eszel vagy este 11. Vagyis fogyókúrázol. Hát önmagadhoz képest. A önmagadhoz képest igen, vagy önmagamhoz képest igen. Tehát már este 11-kor csak csülköt eszem, nem eszek hozzá kenyeret. De mi történt? Miért? Te, aki kapuzárási pánik van, az? Gyerekek. 44 év, mondom, ki kell próbálni. Te, aki sült zsírral mostál fogad. Te, aki... és hátat is. Te, aki hamuba sült zsírt tettél minden este. Szépen azt mondja, áprilisban arra ébredtem, hogy mondom, nem létezik az, hogy egy ember, aki mondjuk így 40 éves, az egyhuzamban le tud futni 30 percet. Tehát mondom, szerintem olyan nincs, tehát az összes olyan, aki mondjuk maratont fut, ott csalnak. Tehát, hogy biztos, hogy a tévéközvetítés is ilyen. Letöltöttem egy programot. És most már biztos vagy benne. És most már tudom. Tehát, hogy tudom, hogy letöltöttem egy programot, ami úgy kezdődött, hogy fuss egy percet, és gyalogolj hármat. Mondom, nem rossz. Nem rossz. Ez már jól hangzik. És ezt elkezdtem csinálni, és megcsináltam 35 percet, egyben lefutottam. Én, aki... Az hány kilométer vagy? Az 5.
5 kilométert meg tudtam csinálni, de ez nem volt elég, mert vérszemet kaptam, és letöltöttem azt a programot is az okostelefonra, ami azt ígéri, hogy te egyszer 10 kilométert le fogsz futni. Azt hittem a pályafutás utáni levezetős programot. Te futsz tényleg? Ja, csalódnom kell benned. Hát, de ez csak egy próba. Te, aki azt mondta, mindig összetudtam veled kacsintani, igen, hogy fussanak, akinek nincs autója. Anyja, vagy, akinek nincs autója, meg akit kergetnek, te április óta futsz, ráadásul erről nem is mesélsz? Hát nem mertem, mert tudtam. Elmondom, nem akarlak megzavarni, ezzel legalább addig hadáljak melletted, meg azt mondtam, hogy akkor fogok beszélni róla, hogyha elértem valamit. Tehát, hogy a saját magam számára nem akartam. De mit akarsz elérni? Hát ezt, hogy le tudjak futni egy ilyen valamit. Most már ilyen 8 kilométert le tudok futni egybe. És hát azt mondtam, is? Ha a 10-et elérem, akkor azt mondom neked, hogy Bali, menjünk már el futni. És te erre nyilván azt mondod, hogy te pókjárásban hátrafelé lenyomsz 10 kilométert. Ördögszekérben. Vagy ördögszekérben. Én ördögszekérben megyek. Csak akkor megyek, ha mehetek ördögszekérben. Szomorúan hallom. De már időleges, esküszöm. Tehát nem szokom rá. Ez pont a futással árulsz el. Tehát hát a bringázása más, amit csináltál volna, az aláírom, de a sokat szídott futás, amit mindig szívtuk a Csabi vérét, a Jani, meg mindenki, aki pont te is a futók közé állt, hogy akár squasholnál, vagy teniszeznél, vagy mit, crossfittel, bármi. Az a legalább lehet pont futsz. Ezen is lehet, számomra egy szörnyű. Is lehet. Szörnyű csalódás. Ez szerintem az van benne. Ez olyan, mint hogy én motoros jogosítványra megyek a napokban. Na, érted? Látod? Az se rossz egyébként. Hát nagyon nem. Hát ott majd te meglátjátok, a berugóizmod az milyen menőn fel fog fejlődni. Az, igen. Az a baj, hogy egy főleg, hogy bombal indul. Ja. Igen, főleg, hogy nem kell berugni. Ja, tényleg. Igen. Ekkora elért minket a kapuzárási pálink? Nem vagyok antisport, tehát én nekem a mai napon csak elmondom, hogy úgy néz ki, senki ne gondolja azt. Én ma játszom egyet 4-től 5-ig egyet teniszezem, és utána 5:30-tól kispályás focit játszom 7-ig. Tehát azért így én nagyon sokat mozgom. Aztán 2-től vasárnapig borogatnak. Igen. Tehát én ezért mondom, hogy ennek járunk futni, gurulok veletek egy ideig ördögszekérben. utána átváltok pókjárásba, és még szívesen megyek veletek egy ideig, de hogy csak maga a futás. Az, amit mi megmosolyogtunk, amit mi ketten válvetve nevettünk, hogy minek? Hülye vagy? Hát majd ha kergetek, futni? Hát milyen dögunalmas az? Erre 1000 sportot csináltad, és mit csinál? 5K-val érted, egy nincs iPhone applikációval. Fut! Érted? Fut! Figyelj, hát az a durva egyébként, hogy a Feri ugye elég jól úszik. Kerozik, az köztudott, és most már fut is, triatlonista lesz. Hát az szerintem ez a csávó, ez erre hajt. Ez triatlonista akar lenni. Igen? Hát nekem így áll össze ez a történet. Hát ez a következő, most még biztos vagyok benne. Valami ilyesmi van itt a háttérben. Én elég jól összerakom ezeket a dolgokat, látom. Egyébként már megvan, mert tegnap a gyerekekkel úsztunk délelőtt. Hol a Velencei tóban? Mint az neki úszás, neked séta. Nem, ott muszáj eljátszani őt te is. Azért te úgy sétálsz, és közben úgy csinálsz, mint a... Mert ha ugrik, akkor már a menetszél is kisodorja alól a vizet, és akkor csak a fővenyre esik. És mi van jövőre, te is ilyen kis feszülős pólóban, ilyen kis biciklisgatyában, ott fogsz helyben futni a rajtnál majd a félmaratonon nagyon pattogva, és ott fog egyedül ülni, hogy srácok, mi van veletek, gyertek, ígyunk valamit, és ott fogsz majd pattogni magasugrásban, és futni a Janival, és törölgetni egymás homlokát. Igen. Szörnyű. Ha spandex gatyába futsz, akkor inkább csak sötétet és utána iszok egy versenyen kerül. Ne, tényleg, abban nagyon jó. Ilyen térd aláérő, fogja a tér. Mit fúj? Dehogy is, nem biztos, hogy tök cuki lehet. Rákóczi Feri fut, hová tart ez a világ? Ahol az élet élvezője, a csülkök evője, a pálinkák megivója, ezt mind leteszi, és futni kezd. Én nem akarok egy ilyen világban élni, ahol Rákóczi Feri fut. Nem, ez egy más világ. Én nem akarok ebben a világban élni. De nem tettem le. De továbbra is nem tettem le. Nem, nekem ez a világ nem tetszik. De továbbra is törköllyel hidratál. Így van. A világnak megvan a rendje. Ki mit csinál, ki miben jó. Az a világ, ahol te futsz, abban én nem akarok létezni. Számomra nem egy élhető világon. Rákóczi Feri sportol, meg fut. Nekem nem ez a szerepet, nem ez vagy. Nem de pont jó, hogy hazafutsz, és egy fröccsöt megiszol rá. Az egyébként igen. Nagyon jó, tényleg. Tehát és mi lesz a következő, hogy lerakod a cigit? Mert akkor tényleg kapuzárásod van. Így van. Nem. Az, mert ha azt is elkezded lerakni, azon mondjuk én örülni fogom, azon azért dolgozom évek óta, hogy ne dohányozzál. Tényleg? Hát a szerem mindig csesztetlek az, hogy dohányozzál. De az sajnos a szeretem, az nagyon nagy bűnöm, de az is jó, meg az evés is jó. Na végén veszel egy japán autót. Ne, az biztos nem. Például az biztos vége van nem. A használat. Gyerekek, itt ülünk hárman, és erről beszélgetünk. Hát ez szép. Én 40 évesen motorozom, te készülsz futni, lenyomni a triatlon. Hát az még nem, de.
Figyelj, de a motorozás azért nem tartozik ugyanebbe a kategóriába. Passzos. Ott az a kapuzárási pánik benne az van. Is egyfajta kapuzárási pánik. Szerintem, ha a fiatalon motorozol, és utána később is motorozol, az nem. De ha 40 évesen elhatározott, hogy te most motorozol, de erősen arra hajlasz. De tényleg, ennek mi lesz a vége? Megutálom a pornót? Nem, az soha. Az biztos, hogy olyan világban soha már nem is akarok benneteket. Gyerekeket se nemzeni még, ahol te meg a pornót nem fogod, te meg a pornót nem fogod szeretni. De nem, neked is tanálunk, találunk kéne valamit, Jani. Hát én mit csinálja? Hát nem tudom, amit eddig nem. Mi hát az, figyel. Amit eddig nem csináltál, és szerinted az a ilyen kapuzárási pánikos tudsz lehetne? Várjál, tényleg mi? Elkezdik el öltözködni? Nem áll, olyan világban se akarok élni, ahol te öltözöl. Igaz, az milyen lenne? Így jönnék be, és nem így ismertelek meg benneteket, hogy te sportolsz, te jól öltözöl. Csalódás lenne, nem? Szörnyű lenne látnom, hogy egyszer jól vagy fölöltözve. Hát azt hiszem, hogy te nem az az ember vagy, akit én szeretek, akit ismerek. Hol van az a Jani, aki add vissza? Így van. Hol vannak azok a 10 éves, kicsit kikopott terepszédő térnadrágok és tornacipők és pólók, amiket még annak idején a Celeb vagyok idején kaptál a stylistom. Igen. És még mindig megvan. És hol vannak ezek a pólók? Vissza. Így van. Mert mehetsz a Vikivel vásárolni, mert ő is nagy shoppingoló, akkor majd elmentek együtt. Már kért egyébként. Mert mondta, hogy csak két kezem, hol akinek vinnie kinn a szatyra. Nem, hát hátra felkapsz egy-két jó cuccot magadra. Na jó van, és akkor majd elkezdünk füvet termeszteni, mint ez a bácsi, az a kapuzárási pániknak a legvége, mikor már füvet is termesztünk otthon. Mert hallotta, hogy ez egy jó fájdalomcsillapító. Csak kíváncsi volt. Én nekem tetszik ez a sztori. Én ezt a bácsit kedvelem. Megnézett egy-két sorozatot, azt mondta, hogy már Amerikában is legalizálni akarják. Magyarországon úgyis sokszor szembe megyünk a trendekkel, itt egyre jobban tiltják, ahelyett, hogy itt is engednék. Elkezdte. Bevásárolt és elkezdte termeszteni. Hát nem nagy forma. Hát figyelj. Így kell csinálni. De minek csinált a fájdalomcsillapító? Fájdalomcsillapító, igen. Nagyon az orvos. Átfájásra. Használják ezt Európában, sok helyen, Amerikában, ugye rákgyógyításban, rengeteg helyen így egyébként. Van. Hát és így nagyon van. Bejött a dolog, érte nagy lett az ültetvény, onnantól kezdve már árulod is, hát mit csinálj vele? Nekem nyilván nem akart lemondani ő se a szokásairól, mert valószínűleg minden reggel murván ébredt. Hanyatt, érted, a kocsma mögött, és gondolta, hogy hátfájásra valamit kellene. Hány éves? 70? 70 év, 70 év. Hát, igen. Hihetetlen, sosem késő. Mert mezőgazdasági tapasztalataid megvannak, ugye ő Zalában élő kis parasztbácsik, aki nyilván egyéb. Értett a kerthez, és azt mondja, valami újat emeljünk be, már nem megint paradicsom halált. Így van. Sóskács, Benot, Rebarbara, kanábisz. És most mi leültették, vagy elkapták? Hát eljárás folyik ellene. Nem, hát ez büntetett cselekmény, tehát hogy Magyarországon tilos az ilyesmi. Úgyhogy mondjuk ez nem volt kereskedelmi mennyiség még, mert nem öntözte eleget. De hogy azért akárhogy is nézzük, ezért bűncselekmény. De nem azt nyilatkozta, hogy ez nem az a bácsik, azt mondta, hogy tévéből tanultam, nem ő de, mondta? De mit néz, melyik sorozatot nézte? Mondjuk van a Breaking Bad, de ott a ugye... Breaking Bad-ed. De a Breaking Bad-ben nem füvet csinálnak. Hát de ott is kb. Hátfájásra kezdték el, mert úgyis ott egy betegségből, egy halálos betegségből indul ki az egész sztori. Igen. Gyakorlatilag gondoskodni akar a családjáról. Hát ugye egy képzett kémia tanár az, aki elkezdi ezt csinálni. Milyen jó sorozat egyébként. Csak ők durvábbba csinálják, mert ők ugye amfetamin csinálják. Tehát ők speedet gyártanak. De mi volt a film, vagy mi volt a sorozat? Meg a bácsi még nem jutott el odáig, hogy kinyírja a konkurenciát, nem? A bácsi még valószínűleg nem keveredett gyilkosságban, mint a Breaking Bad. Marika néni. Aki egyébként csak, igen, csak mentaleveleket termeszt, csak félrenézi. De egyébként az infókat melyik csatornára szedhette? Van ilyen a Duna Bird-en? Na, ezt nem tudom, hogy ő mit nézett, ahol füvet termesztenek. Tehát, hogy mi olyan sorozat van, legalábbis én nem ismerek olyan, ahol van zsűr. Van, nézd a kanabisz termelő, figyelj. Fáj a hát a Jules mostanában? Vagy már vagy valami más. Sokat mosolyogsz mostanában. Igen. Szóval, hogy van ilyen sorozat, ahol füvet termesztenek? És a bácsi lehet, hogy leszette az Encore-ról, ezt betette, egy pendrive-ról átmásolta, áttette a tévébe, elkezdte nézni, és elkezdett füvet csinálni. Jules küldött neki egy meghívót, az Encore. Ez szenzációs. A gyerekek, hány olyan dolog van azért sorozatban, amit mi is láttunk gyermekkorunkban, és csinálni akartuk, nem? Igen. Kapásból tudok mondani 65 dolgot. Például a forró rágógumi sorozat. De most nem, ott csak nők voltak, nem? Ki volt az, aki mindig átugrott a kerítésen, és egy generáció azt gyakorolt, hogy tud átugrani a kerítésen? Matula? Tudod, így fél... Tudom, persze, de hát igen. Tudod, volt az a tipikus matulás átugrás a kerítésen, matula. Van. Igen, de és mindig az átugrás, mindig csak hátulról mutatták, meg amikor leért egy ilyen huppanás, amikor belerugózik. Két férfi egyeset, vagy mi volt az? Az.
Az. Két férfi egyesen. És abban volt egy matula? Igen. Abban volt matula. Aha. Uh-huh. És matula úgy ugrott át a kerítésem. Soha nem értettem egyébként, hogy... Hogy mindkét lábát dobbantott, és mindkét lábával átugrott a kerítés, és ez volt a főcímben is. Mi a tesómmal lementünk a térre, és órákon keresztül matulásat játszottunk. Soha nem értettem azt a sorozatot. Meg mindig kerestem a Szabó Ervinbe ezt a Fekete István kötetet, amiben... Nyomoz is matula. Aha, a Nancy ül a fűben című sorozat, azt mondja Zsül, hogy az szól arról, hogy füvet termesztenek. Nancy ül a fűben. Nancy. Mondjuk a címe szellemes egyébként. Nancy ül a fűben. 7 vagy 8 évados. Aha, az alatt meg lehet tanulni. És arról szól, hogy egy kanabit locsolnak 8 évadon keresztül? Is. Miért nem láttam még ezt a sorozatot? Hát, ha tudok én is a növényeimnek valami új tápot. De neked is van. Jó, vagy milyen izzóval világítsam őket. Na, tessék, de mi volt még a sorozatukban? Hát, ami nem olyan régen ment egyébként, de akkor egy ország tudott egy komplet szívát ültetést megcsinálni, a Dr. House. Dr. House, igen. Ott mindenki értett hozzá, mindenki gyógyítani kezdett. És már igen. Sírtak, nekem van egy mentős ismerősöm, aki azt mondta, hogy sírtak, amikor kimentek, és jött a mama, hogy ő ezt látta, hogy a House-ban ugyanígy kékült el igen. A apa, és neki most az van, és ne úgy nyúljon hozzá, mert ő látta, hogy ezt nem a fejét jobban hátra kell csak latítani, akkor jobban jön a levegő. És azt mondta, hogy Herótot kaptak ettől, hogy mindenki tudott műteni. Akkor ment a Dallas, nem volt olyan ingeretek, vagy nektek a faterotok nem ivott, amikor nézte a Dallas? Hát akkor is. Nem volt sorozat. Nem volt egy, hogy nem zökkentette ki a Dallas. Szerintem pénteken a magyar társadalom 80%-a az vagy alkoholista lett, vagy együtt ivott a szereplőkkel. Igen. Ugye, mert úgy, az volt, hogy ilyen szakrális ivás volt, hát mindig a Dallasban, a nagy teremben, ugye a ház nagy termében. Töltötték a viszkit állandóan. Hát attól függ, hogy kivel azonosult, mert ugye mondjuk Samantával és Jockeyval, akkor hát érted, Jockey kezében mindig ott volt azért a viszkis pohár. Igen. Érted, bárki mással azonosult, akkor nyilván más szokásokat vettél volna fel. Melyik volt ez a sorozat, ahol én nagymama tudott megoldani ilyen szuper képességekkel mindenféle? Szupernagyi. Úristen, de annyira utáltam, amennyire csak utáni. Emlékeztek a szupernagyira, hogy akkor egy ország akarta saját nagymamájából szupernagyit csinálni, és mindenki csinálta ezt a mozdulatot, hogy a mutatójaddal körözöl a homlokodnál, és utána a metávillát csinálsz mind a két kezeddel. És így köröztél, szupernagyi. És akkor elkezdte futni nagyon gyorsan? Vagy mi ezt játszottuk a tesómmal, nem? Mostanában fejjel neki szaladtunk a nagymamámnak hátulról. Ah, igen. Ennek nem örül. És a szomszédokból mit tanultál? A szomszédokból? Hogy kell beosztani hófényéig a pénzre, ahhoz, hogy ti meoldani, hogy egy Donna Igen. Én nagyon szerettem Buffy a vámpírok rémét, fakarót faragtam, amit az ágyam alatt tartottam, és 15 évesen vártam, hogy majd én is kiválasztott leszek. Így, nekem ez nincs meg, a Buffy a vámpírok rém, ezt nem ismerem. És valakinek a melkasába tudsz kalapálni egy fakarót. Igen. Megtanultam, hogy kell beszállni az internetbe Vágási Feritől. Szép napot, Csabi. 7 évesen órákon át szaladgáltam a lakótelepen, és folyamatosan beszéltem a fekete kázi órámba, és hívtam Kittet, de soha nem jött. Michael Knight-nak képzeltem magam, ez Zsolti küldte nekünk. Szándokán hatására erdőben pókláztam egy konyhakéssel az oldalam. Hát az a tigris ugrás hát volt, a maláj tigrisnek az ugrása. Hányan várták gyerekként, hogy végre jöjjön az a tigris, aminek fölrakhatják a hasát, és nem jött soha. Ő pedig alatta. Igen. És fel tudja metszni. Hát ugye az indiános filmek után ezüstó kincs, meg hasonlók, biztos, hogy mindenki készített magának valamilyen íjat, meg nyilakat, mondjuk nem annyira tévésorozat, hanem a Rahan képregény után szabadon, én hátra kimentem, és a kutyám által meghagyott, vagy az aktuális kutyánk által meghagyott csontokból farigcsáltam magamnak csonthegyű nyilvesszőket. És volt egy kis piros hajpántod összekötve hátul. És kit akartál legyilkolni? Nem volt ellenségkép? Mindegy. Hát volt az utcában egy-két ilyen őskőület. Egy-két dinoszok. Lábon szúrni. Udo Bringmanféle autóba beszállás, így törtem ki a fogam, amikor be akartam ugrani a lábbal hajtós moszkvicsommal. Az hogy volt? Azt nem tudom, milyen az Udo Bringman beszáll. Szerintem úgy, ő neki kábriója volt, és ő beugrott és a kábrióba. Iszonyú laza volt. Öcsémmel a szomszédok autóinak motorháztetén csúszkáltunk, mint T.J. Hooker és Romano. Szép fiú. Kifejezetten szép fiú volt. Az volt. Keresd meg, isd be, hogy Google jó képi, jó T.J. Hooker Romano, és ki fogja neked adni a Romanót, ő amilyen olasz bevándorló család. Minden nő Románóba volt szerelmes. Az tehát volt. Szegény William, ki volt a T.J. Hooker? William Shatner. William Shatner. Abszolút C-kategória. William Shatner sehol nem volt, mert minden fiatal csaj Románót akarta. Jó, a Star Trek sorozatból azért nagy ágyú volt. Jó, ott nagy ágyú volt, igen. De már ott is behúzta a hasát. Ott, de abba, hogy bele is szorult. Tehát sehol nem tudott tovább menni. A klingonok támadtak, a klingonok.
Igen, vége, csapó. Igen, lehetett látni. Na, megvan Romano? Most keresi. Aha, igen. Látod? Meg, meg. Egy jó képű olasz. Ugye, ugye az? Na, itt egy újabb, a 10K mellé. Gojko, igen, Gojko Vinetú mit is testhez szorított kézzel oldalazva fejes ugrása. Úristen, meg az indián úszás, amikor hát leszorítottad a kezedet, hát fejjebe fejes, ember indián fejes, úgy. És utána úgy úsztál, hogy ne vegyenek észre, hogy forogtál a vízben. Igen, mekkora hülyeség. Igen. De az, akkor egy generáció így ugrott az indián fejeseket, mert Gojko Mitics ugye így ugrott indián fejest. Persze. Öcsém King Kongként szétverte a kertet egy húsánggal. Beteg, na ez beteg. Best of Morning Show. A Morning Show legjobb pillanatai. Here we go. Hölgyeim és uraim. Folytatódik a show, amelyre az ország ébred. A mikrofonnál az éter nagy ágyúi, Sebestyén Balázs, Rákóczi Feri és Vadon Jani. Ladies and gentlemen, ez itt a Morning Show. Morning Show. Magyarország leghallgatottabb reggeli műsora. Itt a Klassz FM. Vendégünk van itt a stúdióban, dr. Lenkei Gábor. Hello Gábor, jó reggelt! Kívánunk, örülünk, hogy itt vagy. Szervusztok, ura! Azt gondolom, hogy ezen beszélgetés után nagyon sok levelet kapunk majd, hogy szeretne talán a másik oldal is megszólalni, vagy az, aki nem ért egyet a nézeteiddel. Igen, de pár gyógyszerész most keresztet vetett, amikor már hallottan el. Igen, sőt, mint, mi szeretnénk olyan beszélgetést, ahol a két oldal majd találkozik, és mindenki, aki cáfolja az általad elmondattokat, az akár bejön ide a stúdióba, és megmérkőzik veled, vagy birkoztok egy nagyot. Szeretnénk ilyen oldalt is megszólaltatni. Én is szeretnék ilyet, már sokszor felajánlottam, de nem volt jelentkező. De nem volt még soha, hát, aki beszélt veled, igen. Na, egy cikk látott napvilágot, ami egyébként nem is annyira új, sokszor felmerül, sokszor megjelenik az interneten, aztán újra lehet olvasni. Most éppen újra megjelent, hogy nagy dózisú intravénás C-vitamin injekció megsemmisíti a rákot, mégsem szabadalmaztatható. Ugye ez egy szenzáció hajház cikk, aztán amikor az ember elolvassa, akkor elkezd rajta gondolkodni, hogy lehet, hogy szenzáció hajhászás, de mi a fene van akkor, ha ez igaz. Ugye röviden elmondom a cikket, amit te is elolvastál, ugye arról szól, hogy van egy kutatócsoport, akik azt gondolták, hogy nagy koncentrációjú C-vitamint fecskendeznek rákos kísérleti alanyok vénájába, és az eredmény állítólagosan elsöprő volt. A C-vitamin hatékonyan semmisítette meg a rákos sejteket, miközben az egészséges sejteket érintetlenül hagyta. A BBC News is hírt adott a tényről, hát egész egyszerűen azt mondták utána, hogy a C-vitamin potenciálisan rákölő tulajdonságokkal rendelkezik, és tovább kéne vizsgálni, viszont valószínűtlennek tartják, hogy további kutatások alá vessék a C-vitamint, mert hogy a gyógyszergyárak nem szabadalmaztathatnak vitaminokat, és mi lenne így a milliárdos iparággal, ugye a rákiparággal. Erről szól a cikk, és akkor itt még különböző kutatóorvosok egyébként megszólalnak. Ezt a cikket te is olvastad, ugye? Most, igen. Most, igen, a kezedben nyomtam. Első hallásra mit szólsz hozzá? Több mindent, az egyik a szabadalmaztatás, ez valóban érdekes dolog, mert természetben lévő anyagot nem lehet szabadalmaztatni. Az oxigént, a vizet, a C-vitamint nem lehet levédeni, így nem lehet igazán nagyot keresni rajta. Nem véletlen az, hogy a gyógyszergyárak igazából nem foglalkoznak vitaminokkal, ez az egyik dolog. A másik, azt gondolom, hogy igaz, amit a cikk mond egyfelől, másfelől viszont azért óvatosságra inteném az embereket. A C-vitamin elképesztően jó hatással bír a szervezetre. De valakinek azzal áltatni magát, hogy a C-vitamintól meg fog gyógyulni a rákból, lehet, de ezzel nem szabad áltatnia magát, mert csodaszerek nincsenek. Most hogy van az akkor, vagy azt mondani nekünk, hogy különböző táplálkozás kiegészítő szereken, vitaminokon van egy úgynevezett RDA mennyiség, igen, ugye? Amit valaki valamikor egyszer belőtt. Na most, ha jól emlékszem, például itt a C-vitamin az valami megdöbbentően alacsony, talán 60 mg per nap. Amiről most már azért rengeteg ország, rengeteg kutatója, rengeteg tudományos folyóirat, mindenki bebizonyította, hogy ez nagyjából ahhoz elég tényleg, hogy legyen erőnk mondjuk létezni. És ezeket az adagokat mégsem emelik föl. Sőt, mitől például a C-vitaminnál is van egy olyan lobby, vagy azt hallani, ami most vagy igaz, vagy nem, ezt mindjárt megválaszolod, hogy túladagolható, hogy vesekövet okoz, hogy vigyázzunk vele, hogy ne adjunk túl sokat magunknak, se a gyereknek, és az ember kapkodja a fejét, és nem tudja, hogy mit csináljon. Féljen a C-vitamintól, ne féljen, sokat szedjen, keveset szedjen. Miért 60 mg például a napi megengedhető mennyiség? Ezt kitalálja ki? Ezt tudatosan tartják lenyomva? Direkt nem emelik föl?
ahhoz, hogy ezt a kérdést jól meg tudjuk érteni, hátrébb kell lépni néhány lépést. Mert amikor az ember benne van a dologban, akkor nem lát világosan. Ugye azt mondják, nem látja a fától az erdőt. A legjobban egy olyan ember tudná ezt megítélni, vagy egy olyan lény, aki egy másik bolygóról érkezik, és megnézni azt, hogy működik ez a Föld. És ha hátrébb lépünk néhány lépést, akkor azt látjuk, hogy a múlt század elején két párhuzamos folyamat zajlott. Akkor még volt finanszírozott alapkutatás, ami azt jelenti, hogy nem kell azonnal pénzt hozzon a kutatási eredmény, és a nagy tudósok, többek között Szent Györgyi, Linus Carl Pauling és mások összeraktak egy nagyon stabil, megbízható képet arról, hogy hogyan lehetne az emberiség egészségi állapotát jelentős mértékben megjavítani, például vitaminokkal. De ugyanebben az időben erősödött meg a gyógyszeripar is. És ez két ellentétes érdekű csoport. A gyógyszeriparnak nyilvánvalóan nem érdeke, hogy mindenki makkegészséges legyen, mert akkor nem tudja eladni a gyógyszereit. És elindult egy nagyon kemény harc, egy lobby tevékenység, amiből a gyógyszeripari mafiának szoktam hívni, került ki győztesen. És törvényeket hozatnak a vitaminok, a szedhető vitaminok mennyiségének korlátozására. Az Európai Unió az teljes mértékben befeküdt a gyógyszermafia ágyába. De pont például, bocsánat, hogy szabadulágok, hogy a C-vitamin esetében azért nincsen meghatározva az, hogy te mennyi C-vitamin szedhetsz. Tehát egy szabadon választott, opcionális dolog. Hiába ma meghatározom, mondjuk ez a 60 mg-os RDA szám, hogyha dolgok. Én például 250 mg-ot szedek naponta minimálisan, ha pedig beteg vagyok, akkor ennél pedig többet. Ráadásul ugye itt egy olyan vitaminról beszélünk, ami annyira és annyira hétköznap, annyira mindenki hozzáköti az egészséget, hogy ezt adott esetben zöldségekkel is bevéheted. Igen, igen, egy nagyon kitartó és nagyon elszánt ember zöldségekkel is be tudja vinni. Adok adatot. Tehát a számítások alapján azt lehet mondani, hogy egy embernek a testsúlykilóra lehet jól megadni. A minimális napi C-vitamin szükséglete az 30 mg egy kiló testsúlyra. Tehát egy 2 kilós embernek tökéletesen elegendő a 60 mg. Mondjuk egy 50 kilósnak, ha megszorzom a 30-at 50-nel, akkor az 1500 mg másfél gram. Egy 100 kilós embernek 3 gram. A minimális C-vitamin igénye, amivel a szervezet nagyon jól tud működni. Na most, ha gyümölcsel próbáljuk bevinni, akkor vegyünk mondjuk egy 33 kilós gyereket, az ő C-vitamin igénye 1 gram, 1000 mg. Neki naponta egy másfél kiló paprikát kell elmajszolnia az uzsonnájához. Tehát szinte képtelenség. Tehát szinte lehetetlen bevinni. 2,5 kiló citromban van, 1 gram C-vitamin, 2,5 kiló eperben, 10 kiló megyben, és 20 kiló almában. Okay, akkor kik azok, akik megállapítják ezt a mennyiséget? Tehát ki az, akkor az RDA megállapító bizottság, most nyilván teljesen laikusan kérdezem, ott vannak a gyógyszercégek képviselői, akik azt mondják, hogy ne szedj többet 60 mg-nál, legyen ennyi az ajánlott mennyiség, hiszen ha túl sokat szedsz, akkor nem biztos, hogy az jó nekünk, hiszen egészséges leszel. Ez az ajánlott napi adag az úgynevezett világkereskedelmi szövetségtől jön, aminek tagjai a legnagyobb gyógyszeripari cégek. És ők finanszíroznak egy bizottságot, csak nem akarok túl sok idegen szót. Táplálkozási szabályok gyűjteménye, az a neve magyarul ennek a bizottságnak, hivatalosan Codex Alimentariusnak hívják, és ezen a csoporton keresztül hozták nyilvánosságra, illetve erről tették be a társadalmakba az ajánlott napi adagot, amit át lehet lépni, de a hatóságok általában az ő szubjektív megítélésük szerint meghúznak egy limitet, hogy meddig engedik forgalomba hozni, és vannak olyan törvények, amelyek szerint például komoly korlátozást kell ráírni az ilyen vitaminkészítmények címkéjére, hogy az ajánlott napi adagot ne lépje túl, és a hatóságok ezek a hatóságilag igen, nagyon figyelnek. Régen én azt írtam, aztán meg is támadtak, én régen azt írtam, hogy hatóságilag kötelező, de teljesen értelmetlen figyelmeztetés, 2 pont, így volt a címke kinyomtatva a nyomdába. Ezt imádták a vevők, a hatóságok kevésbé. De akkor ugyanakkor miért hallja az ember azt, például a C-vitaminnál, hogy ha túl sokat szedsz, akkor az felhalmozódik, vesekövet okoz, vigyázzál, hogy ne szedjél túl, akkor ez is egy lobby, vagyis ez is egyfajta üzenet, amit el akarnak hozzánk juttatni? Én azt látom, hogy a gyógyszer mafia stratégái és PR szakemberei a legprofibbak a világon. Elképesztő tudással, szakértelemmel rendelkeznek. Ha mindezt jó célra használnák, akkor nagyon jó barátságban tudnék velük lenni. Nagyon tudatos és nagyon ügyesen gerjesztett propaganda van a vitaminokkal szemben.
ez a mese például, hogy a C-vitamin vesekövet okoz, akkor a kecskének hatalmas vesekőve kellene legyen. Hát talán a kecské és az ember szervezet azért nem ugyanaz, nem? Tehát azért, mert a kecskének nincs, az nem biztos, hogy nekünk nem lenne. Én most ezt laikusként kérdezem. Világos. Ez nem így működik, tehát ha egyszer a C-vitamin kicsapódik a vesében, akkor az kicsapódik a vesében, ha ez igaz. És a kecskének nem csapódik ki. Nem, meg hát a többieknek sem. Csináltak egy nagyon izgalmas vizsgálatot, mert bizonyíték arra, hogy vesekövet okozna, nincs. De csináltak egy nagyon izgalmas vizsgálatot, majdnem 50 ezer embert vizsgáltak hosszú éveken át, vesekövességre hajlamos korban lévő férfiakat, mert férfiaknál gyakoribb a vesekő, olyanokat, akik az átlagnál jóval több C-vitamint szedtek. Közel 50 ezer embert vizsgáltak. És bebizonyosodott, hogy nem okoz a C-vitamin vesekövet, és azt már nem terjesztik olyan széles körben, hogy a modern urológia rájött, hogy éppen veseköves embereknek jócskán megemelt adag C-vitamint kell ajánlani, mert jót tesz nekik. Kifejezetten jót tesz. Azért ez döbbenet, amit mondasz. Igen. Az mindegy, hogy milyen alapú a C-vitamin? Tehát, hogy természetes vagy művi előállítású? Nem mindegy, mert nagyon kevés ember tudja megfizetni a természetes C-vitamin. Hát 2,5 kiló citromból lehet kinyerni egy grammot. Tehát én azt látom, hogy amit természetes C-vitaminként állítanak be, az esetek többségében kamu. Aha. Vagy akkor egyetlen egy kapszulának sok száz forintba kellene kerülnie. De akkor jó a szintetikus is. Tökéletes. Hát Szentgyörgyi Albert éppen azért kapott Nobel-díjat, többek között azért kapott, mert lehetővé tette, hogy előállítsuk a C-vitamint nagy mennyiségben. Egyébként kukoricagrízből állítják elő, többé-kevésbé természetes lépésekkel, csak nagy üzemi keretek között. Tehát ha valaki azt gondolja, hogy a szintetikus C-vitamin az olyan, mint egy nejlonszatyor, tehát műanyag, akkor téved, pontosan ugyanaz a kémiai szerkezete, mint ami a gyümölcsökben van, csak más módon állítják elő. És a szervezet ugyanúgy fölismeri, és ha én bemegyek a patikába és veszek aszkorbinsavat, mondjuk 50 grammot, és abból megeszem napi 1 grammot, akkor azt a szervezet ugyanúgy fölismeri és beépíti. Tökéletes. Mert az volt, hogy egyél hozzá narancsot, ugye? Vagy igen, hogy együnk hozzá valami természeteset, mert akkor a szervezet jobban fölismeri és felszívódik. Ez egyébként nem butaság, tehát az ember eszik növényeket, gyümölcsöket, akkor abban vannak olyan egyéb kísérőanyagok, amik még feljavítják a C-vitamin hatását, például a bioflavonok. Mert nehogy most kiderüljön, ez nem igaz, már hónapok óta ezért iszok reggelenként citromlet, mert a Balázs ezt behozta. Én egyszer hoztam egy elméletet, olvastam egy ilyen tudományos folyamatot, hogy ha te aszkorbinsavat szedsz, akkor igyál hozzá egy deci narancslevet, mert a szervezet az aszkorbinsavat igazibb C-vitaminnal jobban felismeri és jobban beépíti az aszkorbinsavat plusz a narancsban a C-vitamin. Ez annyiban nem igaz, hogy nem a narancsban lévő C-vitamin az érdekes, hanem a kísérőanyagok. A kísérőanyag. Szentgyörgyi is észrevette azt, hogy bizonyos esetekben a C-vitamin nem hatott olyan erőteljesen, mint ahogyan az elvárható, és akkor fedezték fel a bioflavonoidoknak nevezett anyagokat, és amikor ilyet is adtak mellé, akkor a C-vitamin kiváltotta a kívánatos hatást. Tehát inkább a kísérőanyagok is, nem a C-vitamin a fontos, ami a narancsban található. Azt elképzelhetőnek tartott, hogy bizonyos érdekköröknek mondjuk az útjában áll azon fiókok kinyitása, ahol lapulnak mondjuk ellenszerek akár a rákra. Tehát lehet, hogy valamelyik fiókban ez már megvan. Lehet, hogy akár ez a nagy dózisú C-vitamin egyébként emberek millióit menthetné meg éveken belül, ha mondjuk kutatásokra adnának pénzt, szabadalmaztatni tudnák, és nem attól félnének, hogy elvesztik a profitot? Tehát lehet már egy létező ellenszer valahol, amit egész egyszerűen nem engednek kereskedelmi forgalomba? Vagy megakadályozzák, nincs, vagy lassítják? Nincs létező ellenszer. A rákra a létező ellenszer az a lelki okok kezelése. Tehát nincs ilyen. Én nem tudok róla, hogy lenne ilyen eltitkolt csodaszer. Én azt mondom, hogy nincsenek csodaszerek. És én, ha eléggé mélyen beleástam magam ebbe a témába, azt látom, hogy a gyógyszeripar elsősorban nem azzal operál, hogy eltitkoljon már működő gyógyszereket, ennél sokkal okosabbak, sokkal profibbak. Egy átlagos társadalomban az emberek maximum 20%-a beteg. Van 80% egészséges. Lehetne stabilizálni ezt a 20%-ot, hogyha eltitkolnának működőképes gyógyszereket. Nem ezt csinálják, kinyúlnak a 80% felé, és a kis gömböc megy és bekapja a 80%-ot. A cél sokkal inkább az, hogy az egészséges emberekkel is gyógyszert szedessenek. Én Amerikában jártam, bocsánat, és láttam egy olyan reklámot, hogy megdöbbentő volt. Én nem tudom, hogy ezt az Unió engedi, nem engedi. Magyarországon még nem láttam ilyet. Az arról szólt, hogy te most még egészséges vagy. Pontosan. De kezd el szedni, pontosan. És így álltam a tévé előtt, és nem hittem el, kezd el szedni,
hogy majd, ha esetleg később problémád lesz, ne legyen, vagy később jöjjön, nem tudom milyen szer volt, és azt állította a reklám, hogy már most kezd el szedni egészségesen, hogy később nehogy ez a betegség megjelenjen. Pontosan, ilyen reklámot én még Európában nem látok, de hogy egészséges emberekben erősíti kvázi tulajdonképpen a később megjelenő betegség tudatot azáltal, hogy az egészséges emberek lelőnek. Hát ugyanezt mondott te. Pontosan, most ott már megy egy olyan kísérleti projekt, hogy tesztet íratnak az édesanyákkal, és ha a tesztből arra lehet következtetni, hogy majd a születendő babának esetleg valamikor lehet majd elmezavara egy teszt alapján, akkor a mamát elkezdik pszichiátriai gyógyszerrel a terhessége alatt kezelni, és a babát a születésétől gyógyszerre állítják. Ott egy ilyen kísérleti projekt, igen. És erre emberek elmennek, és ebben részt vesznek? Nagyon könnyű megetetni egy édesanyát. Egy édesanyának mi a legfontosabb? Egy terhes asszony, egy váradós asszony, hogy nagyon érzékeny, hát állandóan azon aggódik, hogy meg lesz a gyereknek minden újat, de érthető. Ez egy vérmarker alapján, egy teszt alapján? Egy tesztet csinálnak, igen, egy tesztet töltetnek ki, és a kérdések alapján arra következtetésre jutnak, hogy igen, lehet a későbbiekben pszichiátriai érintettség, akkor elkezdik a terápiát már méhen belül. És hát ez egy okos trükk, ilyen például a koleszterin biznisz. Hatalmas. Annyira okosak, pontosan ki lehet számítani, van egy 10 főből álló bizottság, aki a koleszterin szintet jóvá hagyja. Ez nagyon fontos, hogy az emberek megértsék a koleszterin, amikor azt mondja az orvos, hogy magas a koleszterin szintje. Egy valaki által jóvá hagyott mérce szerint. Akkor nem a normál koleszterin szinthez, hanem az úgynevezett célérték. De ezt a célértéket egy bizottság állapítja meg, amelynek a tagjairól kimutatták, bebizonyították, hogy 8 közülük nagyon erőteljesen kötődött bizonyos anyagi érdekekhez. Bizonyos lobby körökhez. És pontosan ki lehet számítani, hogyha a koleszterinnek az úgynevezett célértékét csak 1/10 lejjebb viszem, az hány millió fogyasztót jelent a döntés másnapjától. Sok esetben cukorbetegek, magas vérnyomás, hogy sohasem látok konkrét gyógyulást. Azt látom, hogy beállítanak valakinek egy gyógyszert, elkezdik kezelni a tünetet, és ahelyett, hogy a valódi okot egyébként megfejtenék és megtalálnak, egyfajta tüneti kezelés zajlik. Tehát nem látok, vagy csak nagyon ritkán meggyógyult cukorbeteget, meggyógyult magas vérnyomásos, csak beállítanak, ráállítanak egy gyógyszer, és szeded életed végéig. De ez nem az igazi gyógyítás, nem? Hát, ez csak egyfajta tüneti kezelés, amit a nyugati orvoslás sokszor csinál, de ettől effektíve nem biztos, hogy a beteg igazán gyógyult lesz, és mondjuk még él 30 évet mindenféle gyógyszer nélkül. Nem ez van sokszor? De, ez van. Itt megint, ugye én nem szeretem elvetni a súlykot. Annak, hogy egy cukorbetegnél, vagy egy magas vérnyomásos betegnél beállítják, és egy normális szintre be tudják állítani a vérnyomást, vagy a vércukrot, annak van határozott haszna, ami megnöveli az ember élettartamát. Tehát nem szabad ezt kidobni a szemétre, de amit mondasz, az teljesen igaz, nem gyógyulnak meg az emberek. Hát én éppen ezért hagytam abba a belgyógyászkodást, amikor erre rájöttem, hogy gyakorlatilag csak beállítunk embereket gyógyszerekre, és gyakorlatilag életük végéig tartó gyógyszerszedésre ítéljük őket, akkor úgy gondoltam, hogy ez olyan valami, amivel én nem tudok azonosulni. Noha ez a konkrét haszna, amit említettem, megvan, de én is kevésnek tartottam ezt, ezért indultam el más irányba. Na most mondjuk egy felnőtt ember, hogy akkor nézzünk konkrét adatokat, mondjuk például C-vitamin. Azt hallja az ember, hogy 60 mg, nyilván azért azt már a legtöbb ember tudja, hogy kevés. Van, aki 200-szer, 400-szer, csak körülbelül mondjuk te egy 80 kilós felnőtt férfinek mit mondanál? Hát amit mondtam, egy 80 kilós, 30x 80, az ugye 2400, tehát egy 2,5 gram, ez a minimális igénye. Most és a C-vitamina... mondjuk egy 100 kilós ultrafutó, az 3000. Figyelj, táplálkozó, abonettetevő, új emberként megjelenő. Most az a baj, hogy bemész a patikába, már az 1000 milligramosra is azt mondják, hogy hú, az azért komoly, hogy te 1000 milligramot szedsz naponta, te ezzel ellentétben azt mondod, hogy 3000-et szedsz. Míg orvosok veled szemben azt mondják, hogy nehogy. És jó lenne, ha írnának levelet, és ti ketten egyszer beszélgethetnétek akár itt a élőadásban, mert nagyon sok orvos azt mondja, hogy ne, amiről ugye beszéltünk visszakanyarodva a beszélgetés, hogy vesekő, hogy kicsapódik, ja, hogy nem jó, hogy kipisilhet, hogy fölösleges, hogy megterheli a szervezet. Tehát könyörgöm, ugyanarról a dologról beszélünk. Egyik oldal, amit te mondasz, a másik oldal, amit ők mondanak. Igen. Ugyanarról a vitaminról. Két teljesen ellentétes, egymásnak nagyon ellentmondó vélemény. Azt hiszem, hogy van valami, ami jó kapaszkodóval szolgálhat.
hogy C-vitamin tulajdonolás meg nem halt bele senki. Persze, igen. Mondjuk, hogyha valaki nagyon sok C-vitamin, túlzottan sok C-vitamint vesz be, akkor jó a fülgék a lábai, mert akkor hasmenése lehet. Tehát ez, na, de van egy fontos kapaszkodó, mert ez mind duma. Jó, nem jó. Érvek, ellenérvek. Tényleg össze lehet zavarodni. Engem egyetlen egy dolog érdekel, az eredmények. Én 10 éve csinálom azt, amit csinálok, és megállapítottam egy nagyon egyszerű szabályt, és ez a lényeg. Ha valaki megfelelően alkalmazza a vitaminokat, akkor határozott, egyértelmű, jól észrevehető életminőség javulást fog megtapasztalni. Azt kell megtapasztalnia. És ha vannak emberek, én kaptam több mint 50 000 levelet, kézzel írott levelet, amiben az emberek ennek az életminőség javulásnak a megnyilvánulásairól írnak, ez egy kézzel fogható valami. Jobb lett az élete? Jobb lett az élete. Akkor ez valamit jelent. Igen. Én ezt az egy kapaszkodót tartom. Írják már, hogy ez a reklám, ez van Magyarországon is egyébként, amit mondtam. Hogy bizonyos dolgot szedjél, mert akkor később majd nem lesz ez, vagy az. Én ezt nem mondjuk konkrétan. Csak hogy ez a típusú reklám, ez már még az anyag nevét, igen, magát a cég. Igen. A folsav az valóban, ez bizonyított, hogy van egy olyan terhességi rendellenesség, hogy velőcső záródási rendellenesség, vagy nyitott hátgerinc, a folsav valóban megelőzi ennek a, különösen, hogyha már a várandóság előtt szedik. És másik nagyon fontos kérdés, hogy a csipkebogyó pálinkában van-e C-vitamin. A lepárlással az elmegye. Hát az, a C-vitamin az 60 fok fölött elbomlik. Ez nem szerencsé. Szent Györgyi mennyit nyomott? 6000-et, 8-at, 10-et, 5-öt? Mit mondott? Hosszan kísérletezett, ő sokáig 1-2 grammot szedett. Uh-huh. És C-vitaminban? nem mindig vidám volt az öreg. És aztán megemeltem? Azt nem tudom, azt nem írta a kutatásaiban. És egyszer tüdőgyulladást kapott, 80-valahány éves volt, és nagyon nehezen épült fel belőle, és akkor emelte meg, kísérletezett, és megemelte az adagját 8000 milligramra, és viharos sebességgel felépült. Ezt leírja az irataiban. Elképesztő egyébként. Ugye szokták őt támadni, ezt a C-vitamin kúrát azzal, hogy állítólag ő rákban halt, meg ez igaz? Nem tudom. Te mit látsz 100 év múlva? Mi lesz? Valaki egyszer csak megjelenik, és azt mondja, gyerekek, nincs rákos ember a Földön, meg tudunk gyógyulni, és ez egy természetes anyag lesz, vagy a gyógyszer cégek, a lobbik, a különböző érdekkörök 100 év múlva is majd pont azt fogják tolni, ami nekik az érdekük, és nem nagyon fogunk tudni ebből meggyógyulni. Tehát ez egy velünk született és velünk meghaló dolog például a rák, vagy van arra esély, hogy egyszer csak tényleg valaki előáll, és azt mondja, hogy na, itt az ellenszer. Szabadalmaztatjuk, és emberek milliói gyógyulnak meg. Nem lesz ilyen ellenszer. Nem lesz. Nem lesz ilyen ellenszer, amikor csak beállok a sorba, benyomják a karomba az injekciót, és elmegyek boldogan. Nem lesz ilyen ellenszer. A rák azért alakul ki, mert valaki valamit elrontott az életében, és azt a dolgot helyre kell hoznia. De hogy mi lesz a vége, hogy a gyógyszermaffia fog uralkodni, vagy ez a fajta szemlélet, amit például én is képviselek, erre azt tudom mondani, hogy ez olyasmi, mint mint egy birkózó mérkőzés, ami még zajlik. Figyelem! Az adás most felvételről megy. Balázs, Feri és Jani most pihen. Ha a téma ismerős, olyan, mintha már hallottad volna, az nem a véletlen műve. Ez itt a Best of Morning Show. Észak-Koreában megnyílt egy nemzetközi gyerektábor. Ezt nem tudom, olvastátok-e? Megdöbbentő a dolog egyébként, hogy ugye Kim Jong-un egyébként mivel kedveskedik azoknak a gyerekeknek, akik esetlegesen Észak-Koreába szeretnének menni egy nemzetközi gyerektáborba, ahova egyébként szülők beadják a saját gyereküket egészen megdöbbentő módon, Oroszországból, Kínából, Tanzániából és Írországból is 300 kisiskolás megy majd ebbe a táborba, és akár egyébként Magyarországról is lehet jelentkezni, ha egy-egy szülő úgy dönt, hogy ő szeretné Észak-Koreába vinni a gyermekét, táboroztatni. Igen, ha szeretné, hogyha a gyermeke napi 10 órában dolgozna egy téglavetőben. És hogyha nem akarja visszakapni a gyereket, mert szerintem még az is benne van. És maga a főnök is tiszteletét teszi? Tehát Kim Jong is benéz. Valószínűleg Kim Jong is benéz, igen, és ugye eddig is lehetett táborozni, de csak azon országokból érkezhettek gyerekek, ami országokról ugye Észak-Korea jóban van, de most már szeretnék ezt kibővíteni. Aha. És szeretnék meghívni
szeretnének meghívni sok-sok gyereket olyan országokból is, ahol esetleg nem feltétlenül jó a viszony Észak-Korea és az adott ország között. Uh-huh. És lesz barátkozás az észak-koreai gyerekekkel. Én az így gyanakodnék. Hát, nem vagyunk túl jobban, elküldnétek a gyerekeiteket? És szívesen adod. Érezzék jól magukkal. 62 ezer forintba kerül a 8 napos táborozás. Magyarországról is lehet egyébként jelentkezni. Mondom, hogy milyen programokat ajánl az észak-koreai gyerektábor. Eleve szörnyen hangzik. Nagy. Mert hogy észak-koreai gyerektábor, Észak-Koreában vannak gyerektáborok, csak uh-huh. már hogy táborok, csak már nem gyerektáborok. Igen. Látom hanem... a lelki szem előtt az őrtornyokat. Igen, igen, igen. Tehát arról tényleg hallani. Barátkozás észak-koreai gyerekekkel. Milyen vidám. Nem? Vízicsúszdázás, videójátékozás, Kim Jong-il, valamint Kim Ir-sen aranyszobrainak megtekintése. Ez nagyon fontos program, ez jó. Ez jó. Sőt, Fennyánba is elviszik a gyerekeket, ahol szintén megnézhetnek történelmi nevezetességeket, és most már hangsúlyozzák, hogy nem csak szocialista országokból várják az ideérkezőket, hanem bármely országból szívesen várják a gyerekeket. Amikor az észak-koreai gyerekekkel találkozol, akkor ilyen, arra kérdés, hogy és ti mit szoktatok játszani, kérdezi mondjuk az ír gyerek, mit válaszol az észak-koreai, hogy arra, hogy ti mit szoktatok hát játszani. Hát időre szedjük szét, és rakjuk össze az AK-47-et. Ugye? Abból is lehet tanulni. Így van, illetve hogy hívják ott, rókajukat ásunk, álcázzuk magunkat, és hogyha jobbról van egy atomvillanás, akkor balra nézünk. Így van, taposóakna semlegesítés és szöges dolog fölhúzása. Hát mi más? Tudjuk. Mi más? Nagyon kemény lehet. Nagyon kemény. Szülőként beadnád a gyereket, hogy lehetne egy lehetőség, hogy 63 ezer forintért elutaztatják Észak-Koreába, repülőút, nevelők, és irány Észak-Korea. Nem. Vigyáznak rá. De elmehet. Korhatár van, hogy mennyitől meddig lehet? De, gondolom, hogy van, az itt nincs a cikkben. Hát kisiskolások, tehát aha, tudom, 8-10 éves, 12 éves korig lehet menni. Nem, én nem zavarnám össze őket a virág látványával és habitusával semmiképpen. Nem tudnák értelmezni egyrészt a testfelépítését, másrészt a habitusát. Aha, tehát, aha. Hogy azt, hogy a gyerek mennyire tele van önbizalommal, hogy a szemedbe néz, amikor kérdez tőled valamit, és már eleve úgy kérdezi tőled, hogy már kellemetlenül érzed magad, és lefelé nézel a cipődre. Igen, már nagyon rosszul érzed magad. Nem, a gyerekek, azok az észak-koreai gyerekek szerintem azért nem csattannak ki az önbizalomtól. És nem tudod vele tartani a kapcsolatot? Tehát se telefon nincs Észak-Korea felé, uh-huh. se internet. Tehát ott nincs, hogy írok egy level, skype-olok a gyerekkel egyet. Parancsol? Micsoda? Hogy? Jó, most az oroszok meg a kínaiak mennek, barátok. Tehát hát, azzal nincs baj. Uh-huh. Amerikából létezik, hogy valaki beadja az észak-koreai gyerektáborba. És azt mondja, hogy hova megyek nyáron, apa? Tudod, a Hurontóhoz, vagy hova megy járnunk, Kanadába, készül, nem megyünk át Kanadába, igen, készülj, mész Észak-Koreába táborozni. Vajon ugyanúgy táboroznak egyébként? Tehát ugyanúgy énekelnek, zászlófelvonás, sők, hát ők ezt még szerintem még durvában csinálják, mint mi annól hát, a táborokban. Ott nem? Van zászlófelvonás, gondolom reggel felkelnek, nem olyan túl korán, mondjuk olyan fél öt körül, akkor gyorsan megmosakodnak hideg vízben utána reggeli torna. Egyébként, amikor én visszagondolok a saját táborozásaimra, van egy-két ilyen neurológikus pont, amit azóta se tudok meg magamnak megmagyarázni, hogy miért csináltatták velünk. Közös matracok. Igen. A jó bácsi simogatása. Nem mondd el senkinek, Balázs, és akkor megkapod ezt a szép új cipőt itt. Amit aztán megmutattam anyunak, hogy nézd ezt az új cipőt itt. Mi megkapom, vagyunk a mókus, olyas, hol lakik a mókus az adóba. Milyen van a mókusnak? Nagy széres. Sóston. Nem csak én vagyok, az Béla bácsi. Sóston voltam gyermektáborban. És kizavartak éjszaka random módon kiválasztott gyerekeket hidat őrizni. Ronda módon. Azt mondták, hogy most a mókus őrs, most a nem bír lakból, vagy a nem tudom, ilyen ugye vicces neveket kellett adni. Nem bír lak. Nem bír lak, és akkor mi voltunk a nem bír lak. Még először lopta lak. Nem, az ugye vicces neveket kellett adni a különböző ilyen körleteknek, és akkor mi emlékszem el, hogy mi voltunk 8-ban nem bír lak, tudod, és csapkodtuk a térdeket, úgy de nagy poén. Azt mondták, hogy ki kellett állni a tábornak a főterére, kimasíroztattak oda bennünket, meg kellett nézni a közös zászló felvonást, erre ti emlékeztek, és nem értetted, hogy mi tisztelegnek kellett egy zászlónak, már azt sem értetted, hogy miért kell egyébként tisztelegni egy zászlónak, és azt mondták, hogy ma éjszaka a hidat őrzi. És akkor mondták, hogy nem bír lakból, mit tudom én, Sebestyén Balázs 6. osztályos tanuló. De előtte jöjjön be a megraklakban Béla bácsi. Az erős izgalmi állapotba került Béla bácsi, az a meglakban.
Kizavartak egy rohadbányos hidat őrizni, úgyhogy szétcsíptek a szúnyogok, hideg volt, rettenetesen féltem, éjszaka kellett váltanom. És a híthoz képest csak merőlegesen vezettek az utak, semmi funkciója nem volt. Semmi funkciója nem volt, és tisztán emlékszem, pedig nagyon fiatal voltam, hogy éjjel, éjféltől, azt hiszem hajnali 4-ig vagy fél 5-ig, 4,5 órán keresztül álltam és őriztem egy hidat, és nagyon-nagyon lelkiismeretesen mindig megijedtem, amikor elaludtam, mert tudtam, hogy nekem őriznem kell a hidat. De miért kellett őrizni azt a hidat? Nem tudom, mert... Nem volt jó. Féltél, egyedül voltál, és utána másnap elmesélted a társadnak, hogy ez szörnyű, és ők is elmondták, hogy ők is nagyon féltek. Miért őriztetnek 8 éves gyerekekkel hidat? Hát legyen feladatod, a felelősségtudat beépüljön, érted? Jelszó volt... Nem jött arra senki, az egy lezárt híd volt a másik oldalán, susnyás volt, nem, az nem egy na, átjáró volt. Álltam így a nádassal szembe, egy mozgott a nádas, tudod, éjjel egy órakor, csalára partján féreg járt arra. Ki az? Ha-hú. Odavágtad a zseblámpát. Fogtam valami botot, amivel meg tudom magam érni, és tudom, hogy sokáig eszembe jutott. Jelszó! Nivea! Jelszó, papírt adják, köcső! Milyen jelszó, ugye vagy? És ezt mire nem értettem, mert csináltatok olyan dolgokat hát, táborban, amit nem tudtál megmagyarázni, hogy miért kell csinálnod? Én pár évvel ezelőtt ugyanazt csináltam, csak nem egy hidat őriztem, mert az nyilván nem volt annyira fontos, mint az a kapu, ami mögött volt az az őrtorony, amiben én ültem, de az a kapu be volt lakatolva és láncolva. Tehát nem igazán értettem én se, hogy ha valakit vagy valamit nem tud megállítani a belakatolt, beláncolt kapu, akkor azt majd én meg fogom tudni állítani. Ráadásul és ugye, hogy féltél és nem volt jó? 5 perc után aludtam el. Vagy elalszol, vagy nagyon félsz. Igen. És retteg az ember. Retteg az ember, hogy úristen, történik valami. Természetesen nem történik semmi, csak jön az irgalmatlan le. Szás, amikor jönnek, és ők ébresztenek. Elutazőségben! És úgy ébreszt, ugye? És úgy ébresztett, mint hogy... De mindez 9 éves, és mindez még 9 éves volt, vagy 10 éves, tehát nem a Petőfi laktanyában volt. Milyen őrségben? Tudom, ez így abszolút megmaradnak ezek a dolgok, és így nem is érted, hogy ezeket miért kell csinálni. Rőzsegyűjtés vacsorához. És akkor így néztük, hogy ott álltak a gáztűzhelyek 3. Ja, igen. Hogy hova? Ezeket így kitalálták vajon, hogy lekössék a gyerekeket? Mert van, ami például jó, tehát a kressz verseny, meg a futballverseny, meg a napozás a strandon, meg az együtt jövünk, megyünk, az jó. De amikor minden reggel 6 órakor kivonultak megnézetni azt a rohadt zászlófelvonást veled, és ott álltál álmosan a kis pizsomádba, egy kis macikával a kezedbe, arra is emlékszem, és nézted a zászlófelvonást, és nem értetted, hogy miért kezd a rohadmány a zászlót, és az utolsó nap meg lehúzták az ászlót. És akkor meg azért mentünk, mert megnézzük, hogy leengedik az ászlót. Nem, mert minden este le volt. Minden este volt az ászló leengedés, így és van. És hivatalosan össze kell hajtani az ászlót, az megvan. Leteket, arra háromszög hajtásba kell. Így van, és odaadták annak a gyereknek, a szüleinek, aki közben elhult. Leszorolták vele a gyereket. Igen. És akkor volt mindig a végén egy záródiszkó, arra emlékeztek? Persze. Hogy volt a záródiszkó. Jó, de az jó volt. Igen, a záródiszkó az jó volt. És akkor ment az a három darab színes lámpa. Tudod, ha ment. Mert ugye ezek nem robot lámpák voltak, hanem csak így világított három különböző pontra a teremben. Színes fólia volt elétéve, mind a három egyébként fehér volt. Százas izzó, persze. Tudod, mit csinált az én őrvezetőm a táborba? Fogott három darab elemlámpát. Nem. Benyúlt a gatyám. Fogott három darab lámpát, megkeresett bennünket kicsiket, kezünkbe nyomta a lámpát, és azzal kellett nekünk így körözni. Úristen! És az volt, hogy tudod, ki a legkisebb, mert nyilván megint én voltam a legkisebb, mert a bátyám már két idősebb volt sokkal. Ki a legkisebb, Sebestyén, fogja meg ezt az elemlámpát. Fogja meg! Fogja meg! 8 éves ott álltam sóstói táborra. Kezembe nyomta a lábát, és az volt, hogy egész este a feladatom, mindenki táncolt, lassúzott, evett, köröztem a lámpával. Te meg ott installáltál. Én voltam a diszkó. Hallod? De figyelj, akkor jó volt, de most így visszagondolok, én azért lettem ennyire beteg, mert velem ilyen dolgokat csináltattak, míg mindenki jól érezte magát, én egy lámpával köröztem, hogy ők tudjanak táncolni. Tudod, milyen megalázó? De előtte befestették veled a 66-os izzókat színesre, vízfestékkel. Az is jó, amikor befested. Igen, és ha nem köröztél elég gyorsan, és nem köröztél eléggé, akkor rátszoltak, hogy körözzél már, mert nincsen diszkófény. Igen. És ott álltál 8-es, és köröztél. Köröztél már, lassúznak. Nem, emlékezz, hogy vaságyak voltak a sátorban? Persze. Nagy katonai sátrak, vagy nem tudom? És ilyen vaságyak volt. Matrac volt, nekünk sima matrac volt lenne. De beton volt az alja a sátornak. Tehát olyan sátrak voltak, hogy betonozott aljú, és arra ráhúztak valamilyen katonai sátrat. Nekünk nem volt betonozott aljú.
föld, oda volt szépen felvárva, hogy a sátor, be voltak, de vaságyak voltak, rendes matraca, és ilyen szúros, zöld katonai pokrocok voltak. Ugyanaz, amit aztán később nagy tartsán szintén kipróbálhatta hosszabb időn keresztül. És amin most is alszol. De semmi nem leszek, amiről varrattam a hálózsákomat. Illetve az alsó gatyáimat. Na nézzük az SMS-eket, hogy mit írnak a hallgatók. Mert nagyon sok hallgatónak van élménye. Hetedikes koromban voltam táborban, megnézettek velünk egy közeli kertmoziban egy horrorfilmet. Voltak velünk fiatalabbak is, utána természetesen éjszaka vihar volt. Lebegett a sátor oldala, nagyon féltünk, írja nekünk Kata. Nekem egy másik iskola diáklánya jósolt a táborban kártyából, gondolni kellett valakire, majd kihozta a lapokból, hogy az a valaki le akar velem feküdni. Végül megkérdezte, hogy nem rá gondoltam véletlenül. Ez Krisz írta nekünk. Minden reggel az ébresztő a táborban a Csavart fel a szőnyeget Hungária együttes száma volt. Fenyő Miki örök jókedvűen és fiatalon nagyon nyomta lemezről a recsegős hangszórókban. Te voltál táborban, Anna? Voltam, igen, én Fonyódon voltam táborban. De na egyébként jó volt, jó buli volt, és képzeljétek el, volt vendég is, aki szórakoztatott minket, nem fogjátok elhinni, hogy ki lehet találgatni. Szórakoztatott benneteket, mikor volt? Mikor volt? Ez 60. Köszönöm szépen, nagyon drága vagy. 82-be. Fonyód, 82-ben szórakoztatott benneteket. Mit csinált? Azt tudhatjuk, hogy mit csinált? Igen, ének és gitár ült a színpadon, mi fegyelmezetten ültünk. Boros Lajos. Eltaláltam, persze. Nem már. De hát bizony. Nagy polbit, harcos volt. Most az éneket még értem, de a szórakoztatást. Fegyelmezetten végighallgattuk a koncertet. És mit énekelt a Lajos? Fogalmam nincsen. Nem igazán figyeltünk rá. Ja, hogy nem figyeltetek nem igazán figyeltünk rá. Azt hittem, ült a színpadon, azt tudom, hogy ott ült egy gitárral, énekelt, mondták, hogy ő a Boros Lajos, ezt úgy megjegyeztem. Boros Lajos bácsi. De utána fura volt vele együtt dolgozni. Gondold el. És mondta neki, hogy Lajos, én ott voltam egyszer egy fonyódi táborban, egy csillogó szemű kisdiák volt. Nem emlékezett rám. És nem maradt ott utána bulizni a gyerekekkel? De ott maradt, de jó fej volt, tábor tűz körül ültünk, ő is ott ült velünk. Igen. És aztán nem volt? Hát én nem tudom, mi elvonultunk. Szia! Biztos volt. Emlékszel, hogy találkoztunk már. Voltak ott idősebb őrsvezetők. Jó, ne haragudj, hogy nem hívtalak vissza, de mégis a feleségem és gyerekem. Nem, akkor még kisebb volt. Fonyódon találkoztunk, Lajos. Emlékszem. Hát mi 11 évesek voltunk, de ott akik úgymond a táborba a szolgáltat teljesítettek, ott voltak 17-18-20 éves csajok is. Hát azok ott mekkora azért, élmény ki tudja, lehetett. Mi volt ott a tábortűz után. Érted, elégett a tűz, csak a parázs maradt. Bizony, ott maradtak. Bármi lett. Akordozni. Balázs, mi is Soston voltunk táborozni, a feladatokkal még nem is lett volna baj, csak amikor este a tábort őriztük, a szomszéd bácsi mindig zöld láthatósági mellében egy szál semmiben hozta nekünk hajnali egykor a frissítőt. Jézus. Mi történt ezekben a táborokban? Hát nem jó ez a Soston, mondom, hogy ez a sostói tábor, ez jó. Dávid küldte nekünk. Ez a Soston pokol kabuja. Érted már, hogy miért traumatikus ez a sostói tábor? Nemzetközi csehszlovák úttörő tábor 85. Gyönyörű. Már ez az egy mondat gyönyörű. Beszélgetés és élménybeszámoló szlovák partizánok. Nem hiszem el. 12 éves voltam, elvittek minket moziba, azt hitték, hogy valami japán harci film, vagy legalábbis ezt gondoltuk, nem az volt, ott hagytak minket, mi meg megnéztük az utolsó asszonyt, a Depardieu. Jézus, nem rossz film az? Hölgyeim és uraim! Ez volt a műsor, amelyre az ország ébredt. Hétfő reggel 6-kor újra a mikrofonhoz ülnek az éter nagy ágyúi. Sebestyén Balázs, Rákóczi Feri és Vadon Jani. Ez volt már a Morning Show. Morning Show. Magyarország leghallgatottabb reggeli műsora.